Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit a Hello Xiaomi YouTube csatornáján, mint ahogy ezt már berangoztam nagyon-nagyon régen, egy hete. Ma kezdődik 13:00-kor a Xiaomi Mix Fold 3 és egyéb más termékek bemutatója. Így élőben közvetítjük, most úgy döntöttem, hogy az angol forrás, vagy hát a globális forrás lesz a stream alapja, és közben tudunk beszélgetni, bemutatom nektek, elmondom nektek, hogy mi látható a képernyőn, esetleg angolról fordítva még az eseménynek történt beszéd is fordítása kerülhet. Nem tudom pontosan, hogy Leica mekkora szöveget fog lenyomni, mert a kínai Weibo oldalán azt írta, hogy majdhogy nem 3 óra ez a beszéd, amit ő le fog itt tolni nekünk, és ebben arról lesz szó, hogy hogyan jutott idáig, hogyan jutott egy egyszerű szoftverfejlesztő munkástól a világ harmadik legnagyobb okos eszköz gyártójának a vezérigazgató fejévé, alapítójává, és ezt az utat fogjuk vele végig követni. Már hogyha valakit is érdekel, és végig tudjuk nézni, hallgatni, bár az egy kicsit hosszú lesz, de nem rohanok ennyire előre. Ugye a termékbemutatók lesznek most itt a fontosak, ugye a Mix Fold 3, az új hajtogatható Xiaomi telefon, a Redmi K60 Ultra, a legújabb Redmi őrület, a legbrutálisabb telefonja eddig a Redminek, és sok finom újdonságot fog nekünk bemutatni. Ezen belül, vagy ezen felül lesz még a Xiaomi Smart Band 8 Pro okos karkötőnek a bemutatója, és még lehet, hogy számíthatunk másra is. Kínában már kezdve, Kínában van ez az egész esemény, bár globális vonzata is van, már nem is a termékekkel kapcsolatban, hanem hogy majd több mint valószínűleg angol kommentárt is kapunk majd a videó alá, de nézzétek, mekkora tömeg gyűlik össze egy kínai előadáson. Ugye itt toboroznak, ha jól tudom, akkor itt 3000 embert fogadtak be ebbe a hatalmas terembe, és itt lesz a bemutató, ami már most elkezdődött, és valószínűleg már is a főnököt látjuk a színpadon, Leica, aki 2010-ben alapította a Xiaomit, és azóta ő a vezére. A kínai, nem tudom mennyire hallatszik, de mindjárt próbálok kicsit... Bár hallatszik, és van, igen, van angol kommentár. Kicsit hangosabbra veszem, hogy halljuk. Igen, ez a 4. alkalom, hogy ugye nagy beszédet fog tartani. Igen, Pekingben tartja, nemzetközi konferencia teremben. Ja, és több ezer ember van jelen, és persze a világon nagyon sokan nézzük. Mi is itt, nagyon sokan, 7-en vagyunk összesen, bár ez a hétfői 13 óra itt nekünk magyar időben nem annyira jó, nem annyira elfogadott, mert ilyen most mindenki dolgozik, és nem ér rá egy YouTube élő videókat nézegetni, vagy részt venni rajta, de szerencsére vagyunk itt páran, és általában szoktunk is lenni. És nagyon örül, hogy idáig eljutott, és ilyen eredményeket ért el. Hát igen, most a saját életéről fog beszélni szerintem végig. Mert lehet, hogy ha az ő beszédével kezdődik, és 2 óra múlva látjuk az első telefont, az egy eléggé érdekes lesz. Igen, úgy fest, hogy az életet, tehát a
szakmai életútjával kezdi, és a legelső állomása, ami volt, ugye számítógépes programozóként dolgozott, fiatalnak, az egyetem után igen, és a szívéhez közel álló esemény következik. Aki tud angolul, annak nagy szerencsével, hogy ezeket mind érteni fogja. Aki nem tud angolul, én sem nagyon, de azért próbálkozok, tanulok folyamatosan. Na hát 87-ben így nézett ki a nagyfőnök. Hát itt még messze volt attól, hogy a Xiaomi fogalma megjelenjen a kis fejükben. Hú, ez nagyon jó, ez tényleg ezzel kezdődik. De akkor dédelgetett álmokat, hogy ő valójában mit szeretne csinálni. Még szerencsé, hogy a kommentárnak le van írva, mit kell mondani, mert kínaiból on the fly fordítani angolra azért az úgy kemény, vagy bármilyen más nyelvre, mert teljesen más a szórendje. Úgyhogy aki csak kizárólag az eszközökre kíváncsi, azért nézegessen vissza majd később, mert ez egy kicsit sok lesz. És ugye ezt a videót bárki nézheti a Xiaomi-nak a hivatalos YouTube csatornáján, és anélkül, hogy hallgatná, hogy én mit dumálok közben. De mondjuk remélem csak viccelt azzal, hogy 3 órán keresztül fog beszélni. Ugye most a tanulmányairól van szó, hogy hogyan jutott előre, hogyan jutott el az első diplomájáig. Ugye most, ha jól értem, akkor 3 alapvető problémával kellett megküzdeni az diákként, és most ezt próbálja elmagyarázni. De ha valakit annyira nem érdekel itt a beszámolója itt a nagy embernek, akkor nyugodtan a chatbe kérdezősgethet. Aminél tudok, megpróbálok válaszolni közben érdemben. Meg mindig iskolai éveiről beszél még a Jun bácsi, mennyire nehéz volt neki feljebb jutni, a kommunikáció.
Hú, de nehéz most így. Tehát megkeresni a megfelelő kérdés, az, hogy megtaláld a megfelelő választ, az így nagyon nehéz út. Egyetemi évei alatt gyűjtöttem mindezt össze, hogy később majd megtalálja rá a választ. Ez az része a szövegnek, vagy hát a beszédnek most olyan arra fókuszál, hogy a jelenlegi tanulókat próbálja jó útra terelgetni, hogy hogyan tudjanak az életbe elhelyezkedni az álmaiba, de ugye Kínában az egy kicsit érdekesebb ez a téma. Nagyon nehéz. Ezt értettem azonnal. When you have something that you cannot understand, you can skip it and start to learn the content behind it, following it. And then after that, you can connect the dots after you have went it through it for many times. At that time, I collected and concluded many learning tactics. Today, society is changing so swiftly. Only relying on knowledges we learned from school is not enough. I was learning software when I was a student, and now my career is about smartphones and cars. And there's a huge gap between disciplines. So over so many years of journey, I think the learning ability is the most critical one. So you must grasp all kinds of ways to learn and be able to learn it for a lifelong time so that you can face up all challenges in your life. Talking about that, I want to share my third hurdle. That is how to deal with the call attendance by teachers. In college, this calling attendance is a huge thing. It's important. Today, it's still the same way. Because many shares I attended it with students, with classmates, even of higher grades, and I have to double my workload, my courses. So the conflicts of time and schedule was inevitable. Without many students knew of me, and when the teachers, with the professors, Arról szól most is még mindig a beszéd, hogy iskola éveiben mennyire volt nehéz neki elérni azokat a célokat, amiket kitűzött maga elé, megkeresni a megfelelő kérdést, hogy megtalálja rá a megfelelő választ, és hogy tanárai mennyi segítettek ebben, hogy iskolatársai mennyit tudtak segíteni ebben, és együtt fejlődtek, stb. Whenever in the class I sit in the right center of the first row,
just in front of the professor. And whenever there is a question from the az is lényeges volt, hogy hol ült az osztályban. Ó, ezek olyan dolgok egyébként, ami Kínában úgy meghallgatják az emberek, és így bólogatnak, hogy igen, és stb. És mi itt Magyarországon, hogy nézzük, hogy mi van. Igen, és nem volt rá segítséget kérni minden egyes problémájánál, így jutott előrébb mindig a megoldáshoz. Nem folytatta magába a kérdéseit, így mindig megkapta a válaszokat. És hogy lehet folyamatosan beszélni, mert 14 perc lassan erről beszél. És én nincs vége, tényleg, hogyha folytatja ezt a 3 órát, meg fog őrülni, Isten bizony. Ja, és 2 év alatt be is fejezte 4 éves tanulmányait, vagy mit is mondott? Érdemes a csetre is néha ránézni, vannak gyöngyszemek. Usánkás nyuszi az 2010 után jött létre. Szerintem szimplán csak vörös csillag volt a jele az óvodában. Ó, váltottak narrátort. És a második kihívásáról van szó, ami and it would be easier for them to find jobs. So when I was in school, I want to set this goal. Ugye az iskola utáni munkakeresés, ha jól értem. De aki hallgatja és tud angolul, majd nyugodtan javítson ki, hogyha nem erről van szó, de... But it was quite limited. All students in the whole grade practiced on the computer. We only had one 6,000 minimum computer. You may not heard about this. Igen, most a számítógépes munkáról beszél, és milyen nehéz volt elkezdenie. And we think it is a server which is much powerful than the PC. We only have this 6,000 minimal computer. Its performance was less powerful than the mobile phones 10 years ago. Ja, hogy akkoriban még milyen számítógépekkel kellett dolgozniuk, és elkezdeni a tanulást, programozást, meg a munka. Hogy rohadt lassú volt, hát persze. And for each time you can use 2 hours. You can imagine for each week we only had few hours to program. It was really hard. És ott most arról beszél, hogy a hardware is mennyire gyenge volt, a szoftver környezet is mennyire gyenge volt. Bár mondjuk akkor már a 90-es években azért javába ment a programozás, tehát bár akkor robbant még csak az internet. If someone didn't show up, I can take the chance to use their computers. Isn't that great? Most arról mesél, hogy kezdeti programozóként milyen nehézségeken kellett keresztül mennie. Well, if there's no computers for use, I could stood beside our classmate and even gave guidance to the students who don't know how to do. It was very fulfilling. As you can see, I was like that youngster standing there, even the clothes. Just stood. Nem meg az osztályáról beszél, az eszközökről, az órákról. Every time I wrote the code on paper previously and directly input them. Igen, meg a kódolásról. Hát ez egy kicsit már olyan szakmai terület. De most így jutott eszembe ilyen apróság, hogy I made rubbings from the keyboards using the printer paper and stuck to the desk.
And once when I have the courses, I can tap at the desk and try to Ja, hogy kínai, ja, értem már. Tehát kínai lévén az angol billentyűzet elsajátítása is egy elég nehéz feladat volt, és ő mutatja, itt le lett rajzolva egy papírlapra, és azon gyakorolt. And many teachers confused. Maybe you don't know about the behavior like tapping at the desk. Well, we all did that. And if the teacher delayed the courses, Jó van, onnan majd a Mix Fold 3-nál majd beszélünk, hogy mi értelme van ennek az egész hajtogatósdinak. Jó ötlet, majd szóljál rám, hogyha megy, aztán valami érdektelen információn, akkor kicsit kitérek majd rá. Na és akkor itt van még visszatérve júniusra, mindig így fordítja a Google, lei június. Épp a programozási problémákkal küzd, hogy mennyire küzdött vele. Mert ugye nekünk onnan Kínából át kell teljesen térni a nyugati programozási gondolkodásra. Ugye annyira más volt nálunk, és Pascalba kezdte, legtöbben. És azon gondolkodtam most, hogy így saját gondolatomat, hogy kivetítem a dolgokra, hogy ugye van, most menjünk vissza az időben, nem olyan sokat, volt két márka, mondjuk időeltolódással nézzük. Ugye itt van Lei Yun, a Xiaomi-nak a nagy arca vezére, meg ott volt Steve Jobs, az Apple-nek a arca vezére. Most nem akarom Steve Jobsot semmilyenképpen degradálni. Tehát Isten nyugosztalja, imádtam azt a csávót egyébként, az előadásait, tehát úgy, hogy az életét is megismerve annyira már nem. De mit csinál Steve Jobs az Apple-nél? Álmodott, meg előadott. Egy kócsolt nem írt be már, mint a nagy filmek alapján, tehát tényleg semmi más nem csinált, csak üvöltözött a dolgozókkal. Nézzék, Lei Yun meg különben mit csinált? Ő egy szutykos kis programozóból lett nagy vezér. Egyébként a MIUI első verzióiban ott volt benne szépen a kis kezenyoma. Ugye ma már nem kódol, gondolom, bár nem néztem utána. De ott tényleg társaival együtt írták meg a MIUI első verziókat, mikor még nem volt telefonja. Tehát 2010-ben kiadták, aztán ott rengeteg telefonra jött ki, tehát egy gyárilag is megírták, portolták, tök jó volt. Én is azzal kezdtem még annó. De nem csak kiállt, aztán eladta mindenkinek, hogy vegyétek meg 10-szeres áron, mert az jó nektek. Ha megnézed néha itt a nézőközönséget is, akkor valaki fotózni, iPhone van a kezében. Ott is balra. Igen, Kínában azért meg az iPhone az még ugyanúgy státuszszimbólum. És akkor jön a harmadik akadály, amit le kellett győznie, mindjárt kiderül az is micsoda. He suggested that I should organize my thoughts on the computer virus and try to write in thesis. At that time, each teacher treated me really well and gave me a lot of help. Professor Zhang Dexiang gave me a lot of help. And he supported me greatly. Mikor az jobban érdekelne az ő múltjából, hogy a MIUI hogy jött létre. Thank you so much, Professor Zhang Dexiang. Itt a fater. And I especially invite teacher Cao Jiahen, who taught me the assembly language. Thank you so much. Ez a tanára. Because I got 100 scores for that course, and there were only 2% got 100 score. Thank you so much for all your support and guidance. That was in the early of the 1990s.
China just went through the computer virus outbreak for the first time. I was really interested in that and even wrote an antivirus program, which was among the first batch of the programs in China. Was that really Mert is a programozásról van szó ugyanúgy, és annak az új nyelveknek a nehézségeiről. I boldly began to write my thesis. It was all on the manuscript paper. I wrote for dozens of papers. After writing, I shared with a few friends. They provided me several suggestions. And one classmate mentioned that I have Annak idején a még suggestion for you. papírra vetették a programokat, nem egyből bekloffolták a gépbe. He told me that better handwriting, better chance for admission. And Jobb I kézírás, then he voluntarily jobb eredményt ért copy el. out my Micsoda? thesis. It took 3 days for him to finish that. His handwriting was really good. With so many aspirations and help, I have sent my thesis to the authoritative academic journal called Computer Science Research and Development. After half a year, I received a letter and said my thesis was admitted. Na, 92-ben. It never occurred to me that the first time was a successful one, and it was officially published after 2 years in the year 1992. And I didn't know that it took 2 years to publish the paper, and afterwards people told me that was the normal procedure. And with the encouragement of Professor Zhang, Hú, ez and I egy kicsit úgy nehéz. went to another competition, national competition. I was also encouraged by Professor Zhang and used his fund to participate in that competition. Well, that is the only academic meeting I was attended. Diplomamunkája? Vagy miről van szó pontosan? Mert valamit kiadtak, az biztos 92-ben. Those memories, Az ő keze but által. those goals might seem too big, but if you try, it's not that kind of difficult. Many things are not so complicated. As young people, as long as you dare to think and do, you need to have the courage to think and do. Those things are not complicated. Only by trying you can achieve your goals. Well, that is the feeling I have obtained after publishing the thesis. Well, this was my school life in the Wuhan University. Na akkor ennyi volt az iskolai élete, ha jól hallom. Experience when they were young because of one book, one movie, or one person. Our dream is ignited. I was lucky because I treat my dream seriously. And I try to realize my dream through different goals and exert all my energies to realize those dreams. The power of dream is extremely strong. Because we have dreams, then I tried hard to turn all the impossible things into possibilities. The experience in Wuhan University has laid solid foundation for my life afterwards. Igen, most az iskolai évek utáni nehéz elhelyezkedésről After completing all the credits in Wuhan University, then I had enough time to do something beszélt fun. végig, hogy szerencsésnek érzi magát, hogy egy ilyen úton tudott elindulni, stb. In the main holiday in the És ugye most a second half of my vállalkozása graduation, következik, I ugye was az on the első China lépések a and Xiaomi met a felé, new és friend. arról He fog was beszélni. highly skilled, and his name is called Wang Xuanguo. It was 4 years Ó, jó kis younger than me. Budweiser He was a reklám ott az senior, and he stayed as a teacher ház in oldalán. university and also worked in an online
equipment company school run, and I often went to their companies to use their computers. Ez a Wuhan Electronic Street, így hívják azt az utcát, ahol először és hálózati berendezésekkel foglalkozott. Mert ilyen internethálózat, tehát régen még nem volt internethálózat, eszközök. I purely use their computers. No salary, but they offer a lunch for each day. And I'd like to thank the boss of that company for providing the opportunities for using computers. Laterwards, we got familiar with each other with Wang Quanguo, and he also recognized my strengths, and we decided in the summer vacation we could write an encryption software. So why choose encryption software? Because it was difficult and we wanted to challenge ourselves. So we decided to generate an encryption software. At that time, every day when we got off work, we closed the door of az the első company. munkahelynek a problémáiról So beszél. we closed the door and Az első the benyomások, az entire első office problémák, turned into azoknak overtime. megoldásai, I like hogy mivel to kellett szembesülnie fiatalon. You can imagine, open two, one for programming, one for testing. Well, it's just like said in the joke, when we have money, we can buy 2 bottles of Coke, we drink 1 bottle, we pour another bottle. How cool is that? Ihatott koát, és neki ez milyen jó volt? Happy days. Az, hogy így rendben van. We often worked until 3 or 4 a.m. in the morning, and we were so sleepy. And Wang Quanguo said, we still need to do some exercise, Igen, hogy and we need to play some game. And for him, playing game is doing exercise. So after 2 or 3 a.m. in the morning, we would sleep in the office, and there were 2 couches in the office, one for each of us. hogy irodában aludt, nem is dolgozott, 2-3 órákat aludt, vagy nem dolgozott, hajnal 2-3-ig. Hát igen, az a kínai fiataloknak, az főleg az ilyeneknek inkább a munka teszi ki az életét. BitLock. This was the first commercial software I developed, BitLock, an encryption software. It was launched in August 1989. Az első szoftver, amiben részt vesz fejlesztésében, Salary was about 100, so 2000 was a lot of money. After this software was launched, it was well received in the community. az egy floppy lemez, hogyha valaki nem tudná, túl fiatal a nézőnk. Régen azon tárolták az adatokat, 1,2 megabyte fért rá. És ezen árulták a szoftvereket. Képzeljétek, akkora helyen elfért, vagy 2 lemezes. Ugye a Windows is 21 vagy 22 lemezes volt a Windows telepítő annak idején. Na mindegy, tehát lejön az első szoftver, amiben szoftverfejlesztés, ami részt vett, ez a kínai BitLock biztonsági alkalmazás. 89-ben adták ki, de ahogy jól látom, a 2.0-ás verziót. Most azt meséli, hogy ez valójában micsoda, meg milyen nehézségekkel került szemben egy ilyen szoftverfejlesztésével, a kiadás, a bevétel, stb. Mindenféle ilyen dologgal traktált minket hirtelen. Barátság megfizethetetlen. Közben itt próbálom fordítani, mi van kiírva, mert azt elfelejtik feliratozni.
Aki most jött még be, aznak szólok, hogy még sokat fog beszélni a csávó képernyőn, és a termékek majd csak később jönnek. Most így visszatekint a szakmai életére. És itt az egyik alapítótak, ha jól tudom, aki segített. És a vállalkozás indítása volt kiírva, valószínűleg most jön már tényleg a Xiaomi rész. Az előbb még 89 volt egyik állomása az életének, hát most akkor. And I agreed to be his partner. Without any hesitation, I was so excited because I thought I finally had the opportunity to do something big, because for me, my dream is entrepreneurship. So I was very excited at that time. Mindig is csapatmunka volt az elképzelése, az álmaiban nem egyedül szerepelt, mint megvalósító. 4 régi barátja, akivel elkezdték az egész Xiaomi-nak a kezdeti gondolatait megfogalmazni. Közben cseten kérdezik, hogy Mi9-es mert érdemes leváltani Redmi 12 Pro Plus-ra. Fantasztikusan jó kérdés, épp az van nálam, egy Pro Plus 5G. Hát az az igazság, hogy még beszél az öreg, addig elmondom, bár mondjuk itt beszél. Ja, hát igen, még a csapatépítésről beszél közben, hogy hogyan hozta össze. Ki mondja ki a végső szót, azon a kérdés kirakva. Hát valami a névválasztásnál próbálgatnak még, hogy mi legyen a neve. Na szóval Samsung. Ja persze, hát lejön, a Xiaomi-t 2010-ben alapította, előtte pár évvel biztos, hogy lesz még kis idő, de előtte sok helyen dolgozott, tehát még ilyen vírusírtó cégnél is dolgozott. Majd elmondja azt is közben vissza a Pro Plus-ra. Nem tudom, én hogyha egyszer elkezdtem a Snapdragon vonalat, én nem váltanék MTK-ra. Bár ez mindig sok kérdés vett fel, meg sok harcot is eredményez, hogy MTK, vagy Mediatek, vagy Qualcomm processzor. Hát akik egyszer Qualcomm-ba belekezdett, nehezen megy át MTK-ra. Bár most az MTK-nek is a Dimensity 1800 azért egészen jól muzsikál. Bár nem egy... Hát az minek felel meg, szerintem egy Snapdragon 769, vagy valamely 780-nak megfelelő teljesítménye van. Nem rossz, de azért egy 8-as sorozattól még azért messze van. A sima Note 12 4G-hez képes viszont azért brutálisan jobb. Azt nem mondhatom így előre, bár ezt majd egy YouTube videóban akarom elmondani a kettő közti különbséget. Hát ugye az Mi13 gondolom drága neked, azért nézelődsz egy középkategória csúcsa felé, ami hasonló tulajdonságokkal bír, mint egy Mi vagy Xiaomi. Hát annyit mondok erről, hogyha pénz nincs rá, akkor szerintem hadd szóljon. A vállalkozás nehéz van kiírva közben a képernyőn. Hát igen, itt még mindig
munkáról beszél, hogy mennyire nehéz, milyen nehézségeken kell keresztül mennie, milyen problémákkal kell megküzdeni már munkában, ugye. Az első 20 percet arról beszélt, hogy diákként mennyire volt nehéz, és hogy elindulni azon az úton, akivé már most várt, azon volt nehéz elindulni, mert még ő is kereste az utat. Like entrepreneurship, the four of us, we don't know who is taking the lead. We don't know what we really want to do. És mindig a barátok segítették, hogy so the failure of ők segítették. on me, it made me awake completely. I realized that it was difficult to run a business. For me, I think just to have technology is not enough. There are so nem könnyű céget vezetni, a technológia önmagában nem elegendő. Na hát akkor már mi cégvezetőként akkor beszél megint újfent, milyen problémákkal kellett megküzdenie. Azt hittem, erre jobban kitér, hogy kivel alapított. Bár Xiaomi előtt volt már másik cége is, tehát nem az első, de hát ez futott be, az előző azért nem sikerült. We were good friends and we discussed everything we encountered. And they were so confident. At that moment, it seems that I saw myself and the Sansa at that time. De hogy megvédett 10 év alatt? Most így közeliből nézve. Még emlékszem az első bemutatókra. I think entrepreneurship is the best way for a man to grow up fast. After my graduation, I met Qiu Bojing and he took me into Kingsoft. There were 5 or 6 people in Kingsoft. Time passes by really fast. Igen, és most jön a szoftveres, hát a vírusírtó a Kingsoftnál dolgozott, mint programozó. És itt a 35. évfordulója alkalmából készült képet láthatjuk a Kingsoftnál, és ott van középen feketében. Szia Jurigi 80. It goes, one man alone might walk faster, but a group of people walking together, you can walk further. Pedig a Kingsoft is azért eléggé szépen fejlődött annak idején. Még én is használtam egy-két Kingsoft szoftvert. Na és itt van végre akkor 2010, a Xiaomi alapítása, ott az a pár jó ember segítette a céget létrehozni. Gyorsan levette azt a képet. Reméltem, hogy pedig jobban kifejti ezt a Xiaomi alapításának részleteit, de egy kicsit túllendültünk rajta hirtelen. Xiaomi's high-end exploration started with Xiaomi 10. Csúcskategóriás felfedezés van kiírva. Xiaomi 11 suffered from a major setback. A Xiaomi 11-nél volt visszaesés. Hogy ugrunk ekkorát gyorsan? And it was really unexpected for all of us that to be high-end can be so difficult. It requires so much investment. A sense of frustration spread across the company. I talked with our colleagues for a long time. Many of them hold really sharp opinions, and I was really surprised at it. Some of them say, most már is itt vagyunk az új logózott headquarternél,
Can we just focus a on bázisnál, ahol most történik minden, tehát jó, nem ott van most a bemutató, csak ugye a Xiaomi-nak az eszközök, szoftverek fejlesztése itt történik. Megálmodása, kitalálása, megalkotása, stb. Hát kicsit ugrottunk, az 40, jó 40 perce beszélem, egy órába belefér, a többi meg jönnek majd a termékek, mert arra mindenki jobban kíváncsi, és én is, hogy amit eddig tudunk az eszközökre, amit be fog mutatni, mi minden újdonságot tudnak még mondani. I didn't even enjoy my Spring Festival holiday. The first day after the Spring Festival holiday, I held an urgent meeting, and that was the largest dedicated strategic meeting in the history of Xiaomi. All the general managers of the company attended that meeting, and I encouraged all Tavaszi fesztiválon volt ott valami bemutató, hát beszéde, és az valami nagy mérföldkő. the Spring Festival holiday. So in the picture, people seem to be happy, but our discussion was heated. The meeting, the discussion lasted from noon to night, and I kept persuading them that our dream of entrepreneurship is to make Xiaomi a world-renowned technology brand. No matter how difficult it is, we have to stick to the Ja igen, hogy high-end. ott határozták el, hogy még nagyobbá és még jobbá teszik a Xiaomi céget. And És ott az éjszakában nyúló meetingen Apple, Samsung, and Huawei and other technology giants, the competition is fierce. kik fognak lenyomni, ott volt Apple, Samsung, Huawei, We have stb. to develop high-end products so Ó, mindenkit le akarnak nyomni a világon, azért az úgy érdekes lesz. breakthrough so we can earn further more spaces for growth and development in the future. It is not about whether we want to do it or not. To be high-end is an essential pathway for the development Ugye a of Xiaomi. It is legjobb minőségben, a high-end cuccokkal, nagyon mondja most az öreg, most nagyon belelendült, meg akarják hódítani az egész világot, hogy mindenkinek Xiaomi telefonja lesz, hogy legyen. Hát ahhoz az kéne bástya, hogy a MIUI fejlesztés kivenni az indiaiak kezéből, és visszarakni a kínaiakról, és odaadni a magyaroknak, hogy fordítsák le, úgy, ahogy van az egészet, újra. Na akkor lenne, öcsém, jó. Mert ez, ami most megy a globális telefonokon, hát az minden csak nem MIUI. És akkor itt most ebből egy kis részletet hallhatunk. 我觉得在发布小米12的那个最后的2个月的时候，我认为我的情绪是极度崩溃，从绝望再找到希望以后，我这个基本的结论是什么呢？我觉得过去2年高端之路，我们已经取得了巨大成功。我觉得去年的失败是必然，没有系统化的能力的训练，反正蒙对1、2次。 终究会输。高端需要巨额的投入，高端需要长期的战略定力，需要坚定不移的决心。 Remélem mindenki figyel és feldolgozza, amit mond. 我们愿意做一个小而美的公司。我其实这觉得也是。 Még ezt nem értem, ez pedig benne volt az előadásnak a itinerjében. Miért nem fordították ezt is le? 就是我们必须走高端化战略。 Olyat volna tudni, hogy mit mondott 2022-ben a többieknek. De hát ezt már nem tudjuk meg. Is the meeting footages happened the last year. So the exploration Megint egy halk narrátor, de jó. journey is extremely difficult. I'd like to make 2 examples. For example, image. In 2017, we set up an independent image and camera department. It was so important at that time. Each time the launch
ceremony of our competitors. Each time they use the XO evaluation to show how competent their camera was, and as a part of their promotion. 2016-os kamera frissítés van most szó, hogy akkor került ki a házból a kamera egység, amitől elkezdett billegni, amit általában minden telefonnál meg szoktam nézni. Megint nagyon nyomja. Hát lehet, hogy a kamera miatt most inkább így nagy hanggal felkonferálja nekünk a Mix Fold 3-at. Nagyon remélem, mert most már ott kéne tartanunk. Igen, hogy a legjobbnak lenni mennyire nehéz, most arról beszél, ugye most kamerában azért nem tudnak nagyot alkotni, hiába a Leica kooperáció. A 11 Ultra, elég ismerős telefon. Igen, és még a mai napig ez a legjobb fényképezőgéppel ellátott Xiaomi telefon, mármint a DxO szerint, meg sokak szerint is. Fura, hogy még a 13 Ultra se tudta lenyomni, és szerintem mindig ezt ő is érzi, tudja, hogy ennél jobbat mi nem tudtak valahogyan készíteni. De érdekes, hogy volt a 12-es Ultra, a 13 Ultra, aztán most jön majd a Mix Fold 3, ugyanúgy Leica kooperációval. És érdekes, hogy most nem is tudni, hogy ja, ezt jó megünnepelték, hogy ők lettek az elsők a DxO listán. Nem sokáig. Micsoda önfényezés, kérem szépen. DxO number 1. Azóta nem tudtak olyan telefont csinálni, hogy az elsőbe bekerüljön a Xiaomi. Igen, ezt senki nem gondolta, hogy ez ilyen jó lesz. Ez van kiírva, hogy senki nem gondolta. Hát tényleg jó, az a telefon tényleg jól sikerült, hát a kamerája tényleg jól sikerült, bár a telefon is fantasztikus teljesítményre képes. De a kamerája az tényleg jó, és most gyorsan meg is nézem. DxO hogy áll most jelenleg? Smartphone rankings, igen. Hát kérlek szépen a Xiaomi 11 Ultra a 13. helyen szerepel a DxO Mark listáján. iPhone 13, 14, HVP 50, Mate 50, a Honor Magic, Honor is jobb nála, Oppo 2, és a lista első helyén a HVP 60 Pro jelenleg ott csücsül a hátlapi kamerában. Selfie-ben nincs is az első 20-ban Xiaomi. Audióban, hát régen a Black Shark 5 Pro még mindig viszi az audió, vagy a hangot. Xiaomi Mi 10S van a 9. helyen audióban. Fantasztikus. Kijelzőben nincs az első 20 helyen Xiaomi telefon. És akkumulátorban, kérlek szépen, ott sincs az első 10 helyen.
feeling much pressure. I have a Ezt nem kommentálnám túlságosan. So long as Leica is the best teacher, so long as we are willing to learn, we are certainly to grow up. I believe growing up is the tantamount significance and the ultimate goal. So I made several phone calls to my photographer. Igen, és akkor itt jön a Leicával való kooperációnak a beszéde, hogy mit kellett beszélni velük, milyen fontos dolgokról kellett tárgyalniuk, megbeszélniük, együtt fejleszteni, hogy létrejöjjön az együttműködés. Mit kellett a Xiaomi-nak tenni azért, hogy a Leica foglalkozzon velük, ugye a Huawei után, vagy hogy Magyarországon ismerik a Huawei után. Ugye előtte ők voltak nagy telefonmárka, csak a fotózás megértése és szeretetével lehet to attend the class to learn how to make photography. This is us in the photo class. To date, 6. Na és itt van a csapat, And I did not skip aki a fényképezésért felelős. Ez a Leica mesterkurzus végzősei. I cannot ask for leave, and I know who have asked for leave. Középen ülött Lu Weibing, a Redmi-nek a feje. Bár Redmi-ben nincsen Leica kamera. Érdekes, majd a 13T Pro majd ugye eljut hozzánk, ugye a Redmi K60 Ultrának a globális változata. De majd, hogyha arra jutunk végre a bemutatóhoz, akkor többet tudunk majd róla. One morning before 8 a.m. I went to the Starbucks cafe within our premises, and the colleagues were 12-es úrta. Abból is volt a jó koncepciója. Meg lehetett csinálni, vagy csinálták úgy, hogy Leica objektíveket lehetett telefon hátuljára rápattintani. Ugye Leijun ezek után tehát kezdett el állandóan ilyen fotózásokkal foglalkozni. Nagyon ráment erre a témára, hogy jobbnál jobb fotók készülnek, de ez nem úgy tűnik, hogy a szakma ráakadt volna, hogy a Xiaomi Ultra telefonok milyen jó fotóznak. Jó, kimagasló, persze, összes többi egyszerűbb, most mutatok egy ilyen idézőjelet, egyszerűbb telefonhoz képest azért az Ultra telefonok még mindig jobb képet csinálnak. Hát de most... és kirakták a nagy falat a vele készült képekkel. Úristen, hogy lehet ennyi pénzt elkölteni ilyenekre? Ez a Xiaomi-nak a fényképező díj. Versenye. És neki kapott egy 12-es ultrát, aztán hajrá. És ott voltak kiállítva a képek, amit készítettek a versenyzők. Az, hogy kibérelték a kínai nagyfalat egy ilyen eseményre, az biztos nem két ilyen yuanba került. De hát a mi újban megjelenő reklámokból van elég bevételük szerintem. Ami mindenkit szétidegesít. By doing so, we knew more about the photography, and we were determined about our strategic direction of humanistic imaging, and we were determined that we must make original Leica image on our mobile phone. Actually, it's quite difficult to realize it on mobile phone. How come? Because the mainstream... Na aztán 12-es ultrának itt most vége, ugye tovább megy a fejlesztés, meg az együttműködés, akkor valószínűleg most jön már a 13 ultra, ami nemrég jelent meg, és ugye most a Mix Fold 3 is ugyanaz.
ugyanazt a Leica együttműködést fogja bemutatni. Therefore, we were very much undecided and talked with Leica repeatedly, and we were not settled down and determined. We know that the Leica tone had never appeared on a mobile phone, and how to do about it. We came up with an idea. We said, how about our two teams double our workload? After we finish the Leica classic tone, then we design another set of Leica variant to satisfy És a Leica Vibrant, ugye az egy színezése a képnek, ugye aki már használt Leicás kamerás telefont, vagy a Xiaomi telefon legalábbis, ott ki lehet választani, hogy melyik módot fényképezés előtt közben, vagy előtt természetesen, hogy eredeti színezés, vagy Leica Vibrant színezése legyen. Ad neki egy ilyen, mint egy Leica, egy szűrő lenne a magának képen, egy kicsit ilyen művészibre veszi a színeket, az élességet, az értékeket, stb. Tehát előre beállítva. Hát nem mindenki szereti, hát jó, ahhoz kell egy némi művészi érzék, az ember azt érezze, hogy ez most neki jó, de a legtöbb ember az úgy van vele, hogy amit ő látott, azt szeretné továbbadni, és így mindenféle szűrő nélkül, meg mindenféle módosítás nélkül szeretné a képet megosztani, itt-ott, amott, Facebook, Insta, stb. Mert igazán nem is értem ezt az egészet, tehát most lefotózok valamit, ugye az emlékeimben benne marad, aztán nézem a képet, az tök más. Aztán egy művész érzéke megáldott ember meg megnézi, és azt mondja, de szép lett, igen, ez a Leica filter, ez nagyon szép. Na, visszatért megint egy másik narrátorunk, aki túl tudja kiabálni Leiont. Na, és akkor már itt vagyunk a Xiaomi 13 Ultránál. Ugye ez se jelent meg Európában. Egy-két influenzáshoz eljutott bemutatásra, aztán ennyi. Csak külföldről vásárolható meg. Tehát eljutott Európába, mert Svájcba például lehet kapni, de az nem annyira Európa. De már írták több országból is, így Hollandiába, vagy Franciaországba, ott már kapható a kiegészítővel együtt. Magyarországra nem fog eljutni, mert ebben nem megyek bele. Kicsit drága ez a telefon. Most drága ez a fényképezőgép köré épített telefon. De tulajdonképpen itt már csak arról szól, hogy az a fényképezőgép egységek, vagy egység egyben mondom inkább, ahogy belekerültek, ez a 3 darab 50 megapixeles érzékelő, az 1 szolos Sony fényérzékelő, stb. Ez a technológia, az már annyira túlmutat egy telefonon, hogy minden más funkció az már csak mellékes. Tehát az ember nem vesz egy ilyen telefont azért, hogy lefotózza az unokát, azt kirakja Face-re. Hogy aki megveszi, aztán csak villog vele, annak meg egészségére. Ha volt rá ennyi pénze, meg esze, hajrá. De a kiegészítővel tényleg érdekesen egy jó minőségű fényképezőgép. Egy digitális fényképezőgépet, lassan egy Mills gépet, egy cserélhető objektívest is kiválthat. Bár mondjuk az a 3 mini objektív, ami rajta van, az nem szól, az annyi fényt nem tud befogni, mint egy normál rendes fényképezőgép objektíve, de ezzel állandóan pörögtünk, mikor bemutatták ezeket a telefonokat, úgyhogy most nem mennék újra ebbe bele se. És akkor itt van a Xiaomi 13, ami eleve Leica koprodukcióval létrejött kameraegységgel rendelkezik, ugye ez volt is nálam, be is mutattam, ez tényleg nagyon patentkép. Még a sima 13 is
és annyira jó képeket tud készíteni bármilyen pillanatban, hogy nagyon megbízható. Tehát nem az a régebben, hogy kicsit megmókolod, kicsit válsz, máshogy mert picit értesz hozzá, hogy kell beállítani rendesen egy tárgyat, vagy egy jelenetet, hogy le tud fotózni, és az szép emlék maradjon. Xiaomi 13-nál már annyira nem kell ezzel foglalkozni. Nagyon jól meg tudja oldani ezt maga szoftveresen, meg hardveresen. Itt is még erről beszél a főnök, hogy milyen fasz a gyerekek voltak, hogy ezt megcsinálták. Nem csak viccelek, nem ezt mondja. Aztán mégis. Meg jó lett az alakja is a telefonnak, tehát tényleg ez a jó fogása lett ennek a lapos oldalnak, ez a lekerekített szélek annyira nekem nem gyere be. Most is van nálam ez a 12 Pro Plus, itt a hátul le van kerekítve, még az nem egy vészes dolog, de amikor a képernyő is le van kerekítve, és az oldala csak egy ilyen 2 mm-es csík, az nagyon vacak érzés kézbe fogva, sokkal jobban. Nekem az én személyes véleményem ez, tehát úgy vegyétek, nekem ez a szögletes design, majd az éles design, ez jobban kézbe fekszik. És erről is beszél, hogy egy ilyen házba tudtak ilyen technológiát beépíteni, az mekkora mérföldkő számukra. Micsoda? Győző van, meghalsz? Hát ez remek szállóigye lesz. Húha, és akik ezeket megálmodták, azok ott éltek az irodába, ott aludtak, még ott jobb oldalt, ott éppen mosásból jönnek. Hát igen, ott egy-két ember az jobban teszi magát, hogy ezek a dolgok megalkotásra kerüljenek, aztán itthon meg szét van fikázva. Azt se tudják, mennyi munka van, mert egy ilyen készülék megálmodása elkészítésében. Aztán olvasom Facebookon, szar kínai. Mókásak egyes emberek. Igen, és itt a megjelenése körülményeit taglalja az öreg, hogy mennyi munka volt ez megalkotni ezt a telefont. Mekkora nyomás volt rajtuk, hogy egy olyan eszköz hozzanak létre, ami megállja a helyét a piacon. Tehát ez egyre nehezebb. Nem úgy, mint régen, hogy betettük a tavalyi procit, félelmattuk, mint a konkurencia, és volt rajta egy rendes MIUI, ami mindent vitt, mint a pirosász. Hát ma már nagyon nem. Tehát Kínában azt mondom még, hogy még ezek a termékek tényleg nagy durranások. Tehát ott tényleg megveszik, és úgy működik, ahogy megálmodták. Aztán megveszik itt Magyarországon, aztán tele van reklámmal, megy vagy nem megy. Bár mondjuk itt a Xiaomi 10-nál azért észre nem lehetett venni semmi ilyesmit, tehát nyúztam azért jó ideig. Melegedés nem nagyon volt, a töltés közül is játszottam, az sem volt neki nagyon nehéz feladat. De tényleg, ez egy fantasztikus kis telefon, bár mondjuk nem olcsó már akinek. Ja, meg is nézem most jelenlegi ára, hogy áll, Xiaomi 13, 330 000 forint. Hát az egy átlag fizetés Magyarországon. De ki tud egy hónapig is nélkülözni. Hú, egy órája mondja az igét az öreg. És én nem jutottunk el a 13 ultráig. Aztán még innen gondolom átvezeti majd a Mix Fold 3-at.
14, I will not buy the Xiaomi 13. I was afraid. And, nagyon örül a Xiaomi 13 telefonnak. But no one expected that once it has been released, the words of mouth of Xiaomi 13 and sales had been doubled harvest. What they call that is the lucky product of the Xiaomi. Hát az egy kis kínai felirat, az egy 13 tömjén, ez mondom ilyen kínai vonatkozásban biztos érdekes lehet. Hát lehet, hogy a hátulja, ahogy látom, az ilyen a bőrverzió. Ó, egyszer jönne már egy bőrverzió, és az úgy megfogdosnám. Ja, nem bőr, hanem bőrimitáló ilyen nano-izé. Paraméter tervezéstől tapasztalati prioritásig, mondja a felirat kínaiul. Hát akkor lehet most a megalkotásnak az útját fogjuk hallani tőle. Első tapasztalat. We have formed 3 basic principles of premier products design and has been widely accepted. First, we should design the premium product without any compromise. And second, csúcsminőségi hiányosságok nélkül, paraméter, stb. Hardware és szoftver. Micsoda pontosan? Igen, paraméterezéstől tapasztalati prioritásig, szoftver és hardware mélyreható integrációjáig. Hát igen, nagy meló van egy ilyen készülék megalkotásában. Igen, most erről fog szerintem szólni még egy negyed óra, hogy milyen nehéz ez. Arra jobban kíváncsi lennék, hogy alaplapot hogy terveznek. Tehát ez automata lehet? Tehát megadják egy paraméter méreteit, szélesség, hosszúság, magasság, és automatikusan egy szoftver összerakja, milyen hardware egységeket lehet berakni, vagy kézzel rajzolják meg. Nem láttam még ilyen alaplap tervezést telefonnál. Még ugye nem egybe van, meg külön vannak, tehát az akkumulátor fölött is, alatt is, mármint előtt és mögött. Meg több rétegű alaplap. Azért vannak itt dolgok. Meg külön. Na, lehet, hogy most van vége? Na, mert több mint egy óráig beszélt már. Jöhetnének a termékek. When I studied in Wuhan University, I started my dream for a lifetime and try to realize my dream into different objectives. When I was worked in the Kingsoft, it allowed me to complete the role change from programmer most összefoglalja, amit eddig mondott, röviden, mondatokban. To change China's manufacturing industry. It is a new business model, and my dream began to come true. Every experience, every transformation is a cognitive breakthrough, but also a key growing up experience. In recent years, many people feel quite anxious and confused. És mindig arról van szó, hogy hogy jutott el idáig. How to obtain our internal silence? My answer is quite simple. To grow up. És egy egyszerű válaszsal intézte el. Grow up. Only by growing up in a down-to-earth manner, then we have enough confidence, courage and determination to embrace all the unknown challenges. Ja, most megint hallhatunk tőle egy-két anekdotát, és majd ki van írva, az pedig
Csak a földhöz a fejlődés révén lehet elég önbizalmunk, bátorságunk és elszántságunk, hogy megfeleljünk minden ismeretlen kihívásnak. Csak azáltal, hogy lábbal a földön nősz, gazdagíthatod a szívedet, fény van a szemedben, és mi a vége? És állandóan tele erővel. Oh. Megint, hogy emeli fel a hangját, most egyre nagyobb dolgokat mond. Mint annak idén a felvörösek ruletárok. A dream come true and wish you have a happy and fulfilling life. Well, that's all the content for my speech. Later on, I'm going to share with you a video. Úgy néz ki itt a vége. We will hold the Xiaomi annual new product launch event. Please kindly wait for several minutes. Thank you. Na eddig tartott, na most jön a Mix Fold 3. Egy kis történelmi a mixekről. Hát kínai az a baj, tehát ezt nagyon fordítani nem tudom nektek. De azért nézzük végig együtt, aztán jöhetne a telefon. Az első Mix, emlékszik valaki bemutatóra? Úgy mutatták be valami másik telefon mellett, hogy egy koncepció telefon, ilyen álom, megrajzolták, meg tök jól néz neki, meg így, meg úgy, de fogta Leica és elővette a zsebéből. Úgy átvágta az egész emberiséget, mint annak a rendje. Ez a Mix 2 bemutatója. Ja, ez a kattintós, de jó volt. Ez is volt nálam. Az első Mix így jelent meg, hogy mindenki azt hitte, hogy csak egy koncepció, egy ilyen rajz, csak papíron létező telefon, aztán megcsinálták. Rohadt jó volt. Mix 2 a kattintós, el lehetett húzni a hátrát meg az elejét, így ketté, úgy jött elő a selfie kamera. Az meg a legjobb telefon volt koncertfelvételre. Az gyönyörű hangot vett fel, imádtam. De Mix 2S, hát ez meg kerámia elől, hátul, oldalt, kívül, belül, alul, felül. Ez rohadt jó nézett ki. Csak úgy csúszott, mint a rohadalom, hogyha száraz volt a kezed. Ceramic is a very, very, very old material coming from the deepest place of our civilization, of our humanity, and also is the most modern because it's incredibly strong. Úgy érted, Roland, amikor bekapcsolod a telefont, akkor meg kéne hallgatni Leica beszédét, aztán jöhetne a 14 beállítása, ami új 14 vagy 15. Az elég csúnya lenne, ez olyan, mint a rollerek kinek van. Mikor felteszed a Mi Home-ba, vagy a Xiaomi Home-ba a rollert párosítod, meg kell nézni a 2,5 perces videót róla, hogy ne vidd a nagymamádat, meg a kosarat a rolleren, mert el fogsz bukni, az bevered a buksidat, stb. Jaj, mikor az ember új telefon, vagy új Xiaomi Home szoftver tesz föl, aztán megint meg kell nézni, miért a roller, és akkor az ember ott áll mellett, és akkor várni 2 perc. Az valami rettenet. De ugye ez lenne MIUI-ba is, hogy először meg kell nézed, hogy mi volt a története. If we don't think about us, that will be so much intelligence. Our genius just spent and just got in the garbage. Ez az a francia művész, aki a Mix 3-at alkotta meg.
Ez már a Ford, Mix Fold 2. Hát, egyik se volt még a kezemben, se egyes, se kettes. Ez is remek mű volt. És akkor most fog jönni a... We don't want pollution. We want just Ja, hát igen, Roland közben a chaten. I want see the person I love. Hát ilyen lenne az új MIUI-ből szerintem. Mindenki azzal kezdené, hogy törlés. Bootload-enyítás és egy custom Android megy fel rá. Vagy át lehetne ugrani pénzért. Reklám megnézésével. Ú, remélem nem hallja senki a Xiaomi-tom. 我觉得徕卡最吸引我们的点呢，还是在于他们对传统影像这块的一些积累。毕竟100年的徕卡。 Na és most kerül bele a Mix Foldba, ugye a Leica. Hiper-szuper kamerája, ugye az ultrából átteszik? Mert úgy fest. 我是觉得徕卡给我们提供了一个审美的一个标准。我们小米影像大脑里边有个非常重要的一个模块叫仿生感知，我们用了4700个场景，100多万张照片，这些也是 AI 的模型的一个训练，让它更接近于我们的人脑的效果。 De most, ha ilyen durván letesztelik a kiadás előtt egy telefont, hogy olyan fényképezőgép legyen, amilyen, a DxO márk az milyen teszteket készíthet talán, amiben így lefossa ezeket a Xiaomi telefonokat. Vagy már tényleg a DxO is olyan, amilyen az urbán legendában, hogy aki többet fizet, az kerül felülre? Mert ugye jól emlékszem, a 12-es Ultrát sem adták oda nekik, hogy teszteljék le. Ők maguk vettek egy telefont a Xiaomi-tól. Le tudják tesztelni. Az kemény volt. Na és a képernyőn újra visszajött a napfőnök átöltözve. Na és végre itt jön 2023 nagy beszéd utáni termék bemutató, a Mix Fold 3. Gondolom azzal kezdenek, ha már egy Mix Fold történelem volt. És megint beszél róla egy kicsit előtte, hogy az előző termékből kiindulva hogyan csinálhatnának egy jobbat. Az új technológiák felhasználásával mivel tudnak jobbá tenni, nem csak önmagukhoz képest, tehát az előző generációhoz képest, hanem a konkurenciához képest is. Has been the R&D investment year after year. You see the growth rate is high. I still remember in 2017 every year we invested 3.2. Hát a fejlesztési beruházás az egy eléggé emelkedőbe volt itt, ahogy mutatják. Több mint 32 000 yuan, a sok? We not only pay attention to the quantity of the patents, we also highlight the quality of the patents. In the first half of this year, I read a report. Az csak 1,5 millió forint, akkor az most micsoda ez? The report is about the 5G SEP. Ja, hogy a fejlesztés 4.1% of the total. 5G szabvány, mit keresik 5G szabvány? Hogy ebben is benne van a kezük itt a kínai 5G fejlesztésében? Maybe you think 4.1% is not a huge number. Take a look.
Igen, alapvető szabadalmi nyilatkozatok. Igen, akkor a Xiaomi-nak is elég rendesen benne van a keze a témában. És a 10. helyen van jelenleg a beadott szabadalmakkal. Based on our thoughts about the future, we upgraded our technology strategy. We will select technologies that hosszú távú érték, hosszú távú befektetéssel. Ugye a jövőre tekintettel most próbálja azt magyarázni, hogy hogyan változik meg a befektetési és fejlesztési struktúrájuk. A jövőre tekintettel a fejlődésük az, hogy megmaradjon ebbe az ütemben, hogy a Xiaomi legyen a legjobb technológiai cég a világon. Ja, és akkor megint a telefont akarjuk. Igen, most a technológiai fejlődésről fogunk hallani egy kis adást Leica előadásában, úgyhogy itt hallgathatjuk, hogy milyen fasz a gyerekek voltak, meg majd lesznek. Így jött a mesterséges intelligencia fejlesztése, szabadalmai, amit benyújtottak, szoftver és a hardware együttes megoldásai, stb., ami előre lendíti. AI is becoming an important productivity. AI is also the underlying technology Xiaomi invested és náluk az AI a jövő technológiáját jelenti. So this is the technology strategy of Xiaomi. In this strategy, ja, technológiai stratégiáját mutatja, most már mutatja, hát mondja el. We started our deployment very early as 2016. We built up a team. After 7 years of development, after 6 expansions, now we have over majdnem 6 éve the team. használnak hasonló technológiát, de hát akkor még eléggé elmaradott volt a maihoz képest. We have mastered different AI-related technologies. We also empowered our business units like smartphone, vehicle, AIoT, and robotics. Without this technology, we won't be able to develop our autonomous driving technology. Without it, in the robotic industry, we wouldn't be able to okostelefon, az autó, robotika, mindenhol elkezdtek fejleszteni. Az autót is jövőre mutatják be, majd még csak. The most popular AI technology is large model. Large model is an important technological revolution. Xiaomi will fully embrace it. In April this year, we built the large model team of Xiaomi. And igen, a Xiaomi AI fejlesztő csapatáról van most szó. Mennyire fejlesztik. Ugye a kínai MIUI-ban van ugye Siri meg egy Google Assistant-szerű Xiaomi AI, vagy Mi AI, ami rettenetesen nagy fejlődés hozott 2019-től. Ugye ott is bármit megkérdezhetsz tőle, és bármilyen Xiaomi eszköz tud kezelni, hogyha az okos otthonról van szó. Sokkal egyszerűbben, mint most hát nálunk megoldott ez a Google által, hogy össze tudod kapcsolni a Xiaomi Home eszközeidet a Google Assistant vagy a Google Home-mal, bocsánat, be tudod integrálni, és a Google Assistant tudja kezelni, ha megfelelően van elnevezve az adott eszköz, mert ugye mondani kell neki, hogy kapcsolt fel az is jó, hogyha mondjuk a szobánként van, és mondjuk a hálószoba, a bedroom, akkor kapcsolt fel a hálószoba villanyt. Sunny kérdezi közben a chaten, hogy vajon mennyibe fog kerülni EU-ban az autó, hát ha bekerülhet. Bár elméletileg globálisra tervezik az autó, de ugye Kínában azért nincs olyan durva szabályozás, mint nálunk. De valószínűleg most nagyon remélem, hogy úgy alkotják meg a Xiaomi az első autót is, hogy nyugodtan lehet értékesíteni Európa szerte, mint nálunk, és már kivenne Xiaomi autót olyan
közhiedelem után, vagy urbán legend után, a Xiaomi telefonok mind szarok. És akkor mi van? Lefagy az autó út közben, vagy újra kell indítani 100 km-enként. Tehát jó, mondjuk ugye az emberek nem fognak venni sose Xiaomi autót. De meglátjuk, nem tudni, hogy mennyibe fog kerülni. Azt sem tudjuk, hogy mennyi kint. Hát most 8 millió, 18 millió, 150 millió. Hát fogalma sincs az embernek. Majd akkor, hogyha odakint meg lesz az ára, akkor lehet majd kalkulálni egy szor másféllel. Shots per kb. This is astonishing. In some scenario, its result is as good as the 6 billion parameter model run on the clouds. So, this ja, és most a felhő alapú AI szolgáltatások vannak most így a porondon. Mindig nem a Mix Fold 3 telefon jön. Lehet legközelebb úgy csinálni, hogy már a élőadás után felvételről fogok egy élőt csinálni, és akkor át tudjuk ugorni ezt a semmire való dumát, ami nekünk ha rohadtul nem érdekel. Bár lehet, hogy valakit érdekel, akkor nézze meg az eredetit angolul, aztán megérti, nem érti, az ő baja. Ugye, és ez a fejlődés most átvezeti a telefonokra, ott vannak a mixek meg a foldok, a Xiaomi 13 sorozat. So this is the review across the e-commerce sites. The positive first month reviews across e-commerce sites are all over 99% for all the products. Szóval itt az első benyomás százalékosan van oda kiírva. That means during the celebration party I said that Xiaomi is capable of developing high-end products, and we are able to continuously develop great high-end products. What is more difficult to do it right. Ó, megint váltottunk a látort. Nem tud valaki végig beszélni, vagy mi a baj? Hát így jön egy kortyot, aztán mondja tovább. Operators China Mobile, China Unicom and China Telecom have completed their yearly assessment, very high ranking to Xiaomi, meaning we are developing step by step. Today is the yearly new product premium. We have brought to you several yearly major milestone products. The first one, Fold 3. Ó, végre! Itt a Xiaomi Mix Fold 3. Mindjárt kiírom Facebookra, most lehet jönni, mert termékbemutató következik. Végre eljutottunk idáig. Na, akkor lássuk, hogy a Mix Fold 3... Most miért a nem, a 3-ról beszéljünk már. Milyen újdonságokat fog nekünk hozni ez a Mix Fold 3? Annyira kíváncsi, hogy a akkumulátort is tízelelték már. Azt még nem mondtam, mert nem tudtam kiposztolni. Van egy-két kép, majd megy ki Facebookra, meg a cikkbe. Ugye a kameráról vannak, ugye az 50-szeres periszkóp objektív. Ó, van itt egy pár dolog. Meg van a Xiaomi Pad Max, na mindegy, ne fussunk ennyire előre. Na szóval 10,96 mm vastagságú, becsukva, 5,26 kinyitva, és körbe fémkerete van, és lekerekítve az éleken egy picit, de jó, mert a egyenes éle van, ott a deco design, egyenes éle van, körbe fémkerettel, azért nagyon jó, mert mutatták is egy kis előzetes videóban, hogy dobálják össze-vissza a Mix Fold 3-at. Vario Summicron, jó van. Ugye a hátlap ugye lesz kerámia, üveg, vagy csak üveg? És ilyen bőrhatású hátlapja lesz. Kétféle színben, ugye ebben a feketében, meg az aranyszínűben.
hinge technology. Ugye mindenki érti, de nem kell magyarázni. First, we want to introduce to you our really cutting-edge new generation hinge system, our Xiaomi proprietary hinge. Ja, akkor lássuk. Mi azt mondták, hogy ezerszer lehet kinyitni, és az új zsanér technológiával háromszor jobban össze lehet hajtani a képernyőt, mint ezelőtt. Ja, az a... Aha. Hogy háromszor több alkatrész van benne, na, nem jobban összehajtja, de egy kicsit jobban is összehajtja. Képernyő, ez kell a képernyő is, nem minden. Majd párszor mutassátok meg. Igen, itt mondta, hogy háromszor több alkatrész van, 14 zsanér van benne, meg 198 alkatrészben áll, vagy... Hát így marha jól néz ki, így. Vagy egyszer megkérem Komárom Attilát, véletlenül kezébe kerül, egy ilyen szedjem azt, hogy mutassa meg képeken egy ilyen zsanér, hogy néz ki, mert itt nagyon szépen van animálva. Igen, és a maga a zsanér anyaga is van nagyon brutálisan erős anyagból áll, és ez szinte soha nem fog tönkre menni. Igen, Roland. A csetet néha olvassátok. Tényleg gyöngyszemek jönnek elő. Négyszer tartósabb, mint a Ford 2 volt. Olyan erős anyagból készült a zsanér minden egyes darabja. Azért jó, hogy erre gondolnak, hogy átlagosan 3 évig nyitogatott, csukortott napi szinten, és majd csak akkor fog tönkre menni. Is how to improve its quality and durability by a large margin. 500 000 nyitogatás bír ki. Hoppáré! New foldable can pass the TÜV Rheinland Extreme Folding Certification for 500,000 folds. In addition to it, 3 other advantages. First, ultra flat. És a kinyitod, teljesen sík képernyőt kapsz, nincsen benne hupli, mint más márkáknál, vagy előző szériákban. Szóval azért visszanézzük az 500 000 nyitogatás, mondjuk naponta kinyitod 100-szor, mondjuk, akkor 5000 nap, amit kibír. Ezt elosztjuk. Hát több mint 13 évig nyitogathatnád, mire tönkre menne. Kicsit alábecsültem. Na és akkor ugye itt van ugye az jobb oldalt egy másik generációs, vagy másik márka, bal oldalt pedig Mix Fold 3 képernyője kinyitva, de azért van ott benne egy kis hupli, ecsém. De azért jobban is megcsinálhatták volna, na. Jó, de azért már ez is nem kell azonnal tökéletes csinálni, majd jön egy másik márka, majd szebbet csinál majd. Igen, és már 45 foktól 135 fokig lehet kihajtani, és működik a belső nagy kijelzője. Hogyha leejted, a zsanér elnyeli az ütődés. Odafigyelj! Nem úgy, mint egy egyéb más márkánál, hogy deformálódik, nem? És nézzétek meg jobb oldalt a Xiaomi Mix Fold 3. Milyen szépen elnyeli az ütést. Tehát... Hát ez rohadt jó. Van benne egy lengéscsillapító. Our engineers really invested hugely into improvement in quality.
they made a test. This is so expensive display and actually Ez nagyon durva. Erre nem is gondoltam volna, tehát, hogy a zsanér, mint lengéscsillapító működik. És itt jön a videó. Hú, de klafa, azért közelebbre megnéztem volna azokat a sarkokat, ami a kőre esett. Én sikeresen ejtettem már a telefon pont a sarkára gyári szilikontokkal, és volt némi nyoma. Na mindegy, attól függetlenül a telefon nem fog eltörni, ugye a fémkeret meg fogja óvni, a zsanért meg fogja óvni, meg a képernyőt is egyben, úgyhogy nem lesz semmi baja. Jó, az ember ne dobáljon egy ilyen 400 000 plusz telefont. Vagy előre elgondolom, hogyha egy sima Xiaomi 13 nálunk 330 000 forint, több mint fél millió lesz. Na mindegy. És akkor itt mutatják előző generációhoz képest, mennyivel lett jobb, hány százalékkal lett laposabb, szélesebb, színesebb és szagosabb. Meg könnyebb is, természetesen. Meg amilyen helyet foglal a zsanér. Jó, hát egy ilyen hajtogatós telefonnál ez a legnagyobb lényeges, ez a leglényegesebb dolog, na, hogy igen, ha kinyitod, akkor maga a képernyő mennyire fog rongálódni, 2 a zsanér meddig bírja a hajtogatást. És azt próbáljuk elmagyarázni, hogy más márkáknál valamelyik nem jó, valamelyik mindig a hangsúly van valamin, tehát vagy a kamerán, vagy a képernyőn van a zsanéron, vagy ezen, vagy azon. De a Xiaomi-nál most mindenből a legjobbat tették bele, amit eddig tudtak csinálni. Users for premium phones, they demand no compromise. Igen, kompromisszum nélkül prémium anyagokat használtak fel, prémium technológiát. Ugye majd gondolom a kameránál is azért ez majd kiütközik. Azért a képernyőről még nem volt szó, pedig ott is lesznek érdekességek, a belső képernyőről. Na, most jön akkor emlegetett szamár. Most ez is lényeges, hogy a hajlításnál meddig fogja bírni, mert hogy a zsanér kibír 500 000, tehát nagyjából 13 év hajtogatás, az úgy nagyon fasza, egy telefon nem bírta még addig. Van egy Mi3, ami csak 10 éves, úgyhogy... És még bírja, köszönjük szépen, még a mai napig néha bekapcsolom és használom. Igen, és a külső kijelzője 6,56-szoros, 21:9-es képaránya, ez klasszikus képernyő, de ha kinyitod, akkor egy 8,03 colos hatalmas képernyő lesz belőle, nem abból, hanem a kinyitásból, eredően. Az szép nagy, egy 8 colos, akkora, mint most az én tabletem, Xiaomi tabletem második generációs, és itt a képernyő tulajdonságait láthatjuk, a csúcs fényerő 2600 nit, az úgy remek. 120 Hz-es mind a két képernyő, Victus 2, Victus 2, mind a kettő, hogy hajlítja.
outer display. For the inner display, we use UTG. És akkor UTG certification van a belső képernyőn, ez a színhelyesség. Bár az inkább ilyen delta, meg a másik érték szokott ilyen nagyon jókat mutatni. De azért jó az a 8 colos kijelző belül széthajtva. Tényleg, akkor nem kéne tablet pluszban. Across multiple devices, on phones, on tablets, on computers. It's very difficult to synchronize. Mi elkezdek gyűjteni egy ilyen telefonra, úgyhogy küldjétek ki chatbe a támogatást nyugodtan. Ha összejön, akkor be tudom mutatni nektek magyarul a telefont is. Jó, csak vicceltem. Nem. És akkor jöjjenek a kijelző specifikus elrendezés, hogy mi hogy legyen. Ugye ez elől-hátul szinte ugyanúgy néz ki minden. Tehát összecsukva, kinyitva, ugyanúgy néz ki minden. Itt nézzük itt. The layout is more reasonable. You can see the major bank apps of China. So please try to adapt it. 3 különböző szoftver, és szinte mind ugyanúgy néz ki. And we have this huge angle hover, for example, watch a movie, video conference, and a telephone. És ez kicsit becsukva. Also, we can use this inverted hover mode. Azért jó tartó is lesz belőle. Ugye lehet használni külön videózásra, videó meetingekre, stb. For this big display, we can switch among different applications. We have several ways to switch. És hogyha a kis képernyőn használsz egy alkalmazást, hogy az kompatibilis lesz a nagy képernyővel, kihajtod. És meg tudsz csinálni osztott képernyőt jobbra-balra, és akkor 2 rendes kijelző lesz. Húha! Jó, hát a multitasking az most így nem egy nagy újdonság. Még az előző Fornál is kihangsúlyozták ezt. És ha 2 teljes képernyős alkalmazás fut, akkor lebegő ablakba lehet majd a harmadikat, hogy csetelni akarsz, stb. Úgyhogy itt egy nagy összefoglaló most már végre, hát itt a képernyőről és a hajtogatásról. És a hangszórói, ugye, most mi volt az ott, hangszóró, hirtelen váltottak? Na hát performance. Hát így a Snapdragon 8-as sorozatát kaptuk meg, és a 8 Gen 2 processzor van benne. Ugye ez most a legdurvább. Ugye elméletileg most jön ki a 8 Gen 3 1-2 hónap múlva, mikor októberben lesz a Qualcomm bemutatója, akkor jön. De hát az a 8 Gen 2 is azért még meg fogja állni a helyét egy 5 évig teljesítményben és sebességben. És már itt a hűtéséről van szó, 10.943 négyzetmilliméter hűtőfelület. Ne lehessen tojás sütni a Mix Fold hátrányban. Kihajtott szép nagy grill felület lenne pedig. Na, és iPhone-hoz hozzá hasonlítva, játékra, és nem, TikTok videózás közben, 36 fok a Mix 3, az iPhone meg 1-2 fokkal melegebb. És a kihajthatóknál pedig a Mate X3-mal hasonlítják össze, ott is pár fokkal hűvösebb a Mix 3, és több FPS lehet kisajtolni belőle.
Ó, kihajtott 8-szoros képernyőn játszani, ez mekkora királyság lenne. Our smartphones to be the best affordable smartphones. Tehát jelenlegi piacnál jobb. Igen, 5G antennák elhelyezkedése, pont ahol nem fogod, ott vannak az antennák, ez jobbkezes fogással. És mi van a balkezesekkel? Igen, a balkezesek is beszélgessenek jobb kézzel, akkor jobb jelerőség-minőséget kapnak. This N78 5G frequency band has very good performance. Az új 5G technológia, biztos ezen jön majd az új Covid variáns is. Bocsánat. Meg az új 5G antenna technológiáról van most szó, mennyivel jobb. 25%-kal jobb térerő, tehát jobb adásvétel van rajta, meg mindenféle sebességnövekedés, beszédminőség növekedés, kapcsolati gyorsaság, tehát kapcsolódási gyorsaság, növekedés az új 5G antenna technológiával. Akkumulátorra előbb akartam makogni, akkumulátorra 2 darab akkumulátor helyezkedik el benne, 2 darab ilyen G1-es akkumulátor, újfajta. Újfajta technológia, és ugye ezt hajtja meg a P2-es Xiaomi által kifejlesztett akkumulátorchip. 4800 mAh teljes kapacitással. Az jó vékonyban meg tudták csinálni, ez nagyon jó. Long charging and battery life. And as you can see, we can ensure that we can improve the battery life and its durability. Well, the battery is about 4800 mAh for such a large screen. So how long is the DOU? 1.34 days. 1,34 napig bírják folyamatos használat mellett. Az egy egész jó. Tehát majdnem másfél nap a 4800-as akkumulátor egy ekkora készüléknél. Az nem rossz azért. És úgy látom, hogy jön valami kis videó. Let's look at the comparison result. Na? És összehasonlítás jön. Aha! It can last for 13 hours and 17 minutes. And iPhone 14, 16 hours. And for our Xiaomi 13 órát bír egy iPhone, 14 Pro, 16-ot a Pro Max, 22-t meg a Mix Fold 3. Many people buy affordable smartphones, but they are reluctant to use them because they think the battery is poor. Minden lényeg az, hogy jobb, mint egy iPhone. Ó, az Apple mikor csinál majd ilyen összecsukhatós telefont? Arra lennék majd kíváncsi. Hogy kiállnak és megcsináltuk. 1,5 millió csak. Ja, hát most igen, a képernyőre van még most is szó. Ugye egy újfajta The logic is quite simple. Well, as you know that it removes the polarizer from the conventional OLED display. It sounds simple, but it's difficult to do that. And this technology can save 52% of the battery. We think technology is quite powerful. 52%-kal kevesebb energiát fogyaszt ugyanolyan minőség mellett, mint az eddigi OLED technológiák. Ez a POL-less Plus. Samsung E6 tulajdonképpen a képernyő, és ott vannak, hogy milyen fantasztikus funkciók, hát tulajdonságai vannak.
Against this backdrop, Mix Fold 3 has an 8.3-inch large screen, 120 Hz 2K large screen, can reach 1.34 days of DOU. Ja, hogy kinyitva tud annyit, 1,34 napot. In the 5-hour heavy usage mode, among all the affordable smartphones, Xiaomi Fold 13 also ranked number 1. Hát róla nem tudnál szerintem egy iPhone-t összehajtogatni. Vagy olyan erős? Maybe we'll not compare with iPhone. Hoppá, elnyomta a főnök a gombot. Smartphone with super long battery life. Igen, ami az akkumulátor. Na és akkor vezetékesen lehet 67 watttal tölteni. 10 perc alatt 36, és egy óra alatt felmegy 100%-ra. Vezeték nélküli töltés nem lesz benne. Úgy fest. And it can be used in the electronic vehicles. So we want to re-add the wireless turbocharging back into our smartphones. We have the 50-watt wireless turbocharging. De van. And most amazing thing about this 50 wattos vezeték nélküli töltés van benne. Nagyon jó. Na és akkor daráljuk tovább, jönnek a kamerák, ugye a Leicával koprodukcióban elkészült. Official, ott van, official, tehát igazi. Tehát aláírták a főnökök, hogy igen, Leica van benne, tehát akkor higgyük is el. Jó, nem, tényleg ez hülyéskedek. Igen, és az az kérdés, hogy a Xiaomi 13 Pro kameráját kapta meg, vagy az Ultrából is kapott valamit, de 1, 2, 3, 4, 5, 6. De csak 6 tagból áll ez az objektív. Hát a Próknál már 7 tagból szokott állni. De azért van jók is. Hát igen, összehasonlítva egyéb telefonokkal, ugye a zoom opciót, ugye 5-szörös van a Mix Fold 3-ban. iPhone az megint sehol nem volt. És itt van a különböző objektív távolságok, ugye, vagy a zoomolás, 0,6-szoros az a nagy látószögű, sima 1-szeres, 2-szeres, 3, 5. 2 telefotó lencse van benne. És igen, portré. És az 5-szörös periszkóp kamera. A 2 az 3,2-szeres nagyítású, a periszkópos meg 5-szörös optikai zoomra képes. Azért úgy remek. És akadásmentes zoom átvitel. Ugye azt már mutattam azt hiszem a Xiaomi 13-ban, hogy csak jó, 2 ujjal kell nagyítani a képet még videó közben is, és szinte nem is látszik már, hogy átugrik a másik lencsére. Rohadt jó meg van csinálva. De ez az 5-szörös optikai zoom azért az úgy kemény benne. De 5,67 mm. Kurva jó. Na és ott vannak a rekeszértékek is. Az egész jó. A számok alapján azt mondom, hogy egész jó, és csak egy darabban van optikai képstabilizátor. 3-ban, bocsánat. Optikai képstabilizátor. Azért az úgy nem semmi. And we also want to remove this part, but we didn't. And we think it's very important. We have been using the SMA OIS, that is the shape memory alloy. Mi az a OIS SMA? It is quite expensive to use it. We use it once and didn't continue because it was so expensive. And this time, for the lightweight consideration, we want to use this shape memory alloy. Ez valami új technológia lesz, azt mondja, mindjárt próbálom itt fordítani. And quite thin, but it has one shortcoming that is so expensive. Now let's look at sample pictures. Ez a shape memory alloy, ez az SMA rövidítése. It's quite hard to capture this kind of photos. Is an old man sitting by the car window. The photos has very large light ratio, and we need to capture. Elmondom, ilyen szakszavas, hogy even the words in the near
And this is a capture. Antagonisztikus, elrendezett húzalok. Children out to play. You can see the birds flying in the sky and the clouds in the sky. All Érdekes. had been captured really clearly. And Elég szép képeket csinál azért. A teljes értékű képek lesznek majd kíváncsi, majd Weibo-n vannak fent, kirakom majd Facebookra. And you can see the golden ring within the picture. It is the Leica style. Has the humanistic style. And this is for the sunset. The sky is stunning, and using our smartphones we can return the beautiful colors we can see through our eyes. Isn't it beautiful? We think that the Leica lens is the most suitable ones for shooting sunset. Well, that is a very important scenario to test if the image is good or not. And the 3.2x portrait telephoto lens is Igen, és perfect akkor for most jön portraits. a portré As we can see fényképezőgép here in this bemutatása. picture, Ilyen szépen végigmegy a lencséken, hogy melyik mit tud, milyen értékekkel jobb alsó sarokból lehet látni. is a little bit nervous. Mert akkor a hány milliméter fókusztávolságnak megfelelő rekeszérték, Capture this a moment. And as you can see, the optical quality is really excellent. When shooting the distant view, the herder and his force az árérték és az izóérték, like the textures of the amit planes. olvashatunk. Hát nem mindenkinek mond ez valamit, de aki kicsit ért a fényképezéshez, akkor az tudja, hogy ezek micsodák és miért vannak ilyen értékeken. Mondjuk a fókusz azt nem lehet egy ilyen fix kameránál ezt így megoldani, tehát ugye a rekeszértéket az mindig állandó, mellette azért az ISO értéket, a többit azt lehet állítani a szoftveresen. Meg mondjuk, hogyha nem változható optikai zoom van benne, akkor ugye gyújtótávolság sem fog változni. Egész jó ez a kép, mondom, majd megpróbálom a teljes képeket megszerezni, majd aztán kiteszem Facebookra. A Google Drive-ban legfeljebb ott meg tudjátok nézni teljes mértékben, hogy a Facebook lebutítja izomból. Hogy kíváncsi leszek, hogy ez milyen. De hát ezek mind beállított képek, nem ott, hogy Marika néni a játszótéren lekapja az unokát, ahogy éppen hintázik, tehát az lenne a valós. És úgy veszem észre, nagyjából ennyi volt a Mix Fold 3 bemutatója, már csak egy jó kis árat kéne rá. Bár hogyha most ugyanazt eljátsszák, mint a múltkor, hogy minden termék bemutató után rakják ki az árakat, hogy mindenki megvárja. Ez tényleg 3 órás lesz. Már 2 óra lement a bemutatóból. Pont, és van még minimum 2 termék bemutatása, még egy óra, aztán gondolom még jön összefoglaló Leica bácsitól, de még Weibo is feljön, ugye a Redmi K60 Ultrát is bemutatja, gondolom, az nem ő fogja, hanem a Redmi főnöke. Meg jön még akkor a Mi Pad 6 Max, meg a Smartband 8 Pro, akkor még 3 termék bemutatója, még egy óra levakarják. Jó van, ez úgy nagyjából benne vagyunk, akkor délután 4 óráig, akkor tényleg 3 órás lesz. És az innivalóm is elfogyott, mert lassan tartok én is egy kis szünetet, már 2 órát végigpofáztam folyamatosan. Közben leírjon a képernyőn, mondja, hogy milyen jó fényképezőgép van a Mix Fold 3-nak. Jó, tényleg azért úgy innen nézve tényleg jó képekről van szó, tehát jó, de el kell kapni a pillanatot is, a fókusz, mindent. Nem van egyszerű egy jó képet csinálni, de neki nagyon tetszik, innen látom. Moreover, this is the Gorbit
desert challenge competition, and a team from Peking University participated in it. They got up at 4 a.m. and started running at 5 a.m. and they used Mix Fold 3 to take pictures of the entire competition. The one in the middle is a 70-year-old old man. He is still jogging every Wednesday in the week, and every time he runs 10 kilometers. And they also have a good tradition. So usually a senior team member will take a new member of the team and help the new member. So this challenge competition is very famous. Now with Mix Fold 3, you can take pictures in all kinds of scenarios. And hover photography is a great function. And even outdoors, you can take a selfie by yourself. You can also take the starry sky time lapse. So in the past, you need to kneel down to take the picture, but now you just need to put the camera at your waist level. And for the inner display and outer display, they are all equipped with a front camera. So for video conference and to scan QR code, it will be selfie very kamera easy. is bemutatásra került 20 megapixellel. De jó. Two sisters use the hover selfie. A selfie bajnoknak nagyon fantasztikus lesz. The quad camera system with Leica optics. De most a 20 megapixel selfie kamera az most belül vagy kívül van? Vagy bot azt mondta, hogy mind a kettő az? Tehát akkor a kis képernyőn kívül, meg a nagy képernyőn is ugyanaz a 20 megapixeles selfie kamera. Van, az jó. Na, és akkor itt már összefoglalja az öreg, hogy mit tud ez a telefon. Itt már elég közel szoktunk lenni az árához. How did we combine all these features together? I was surprised. As I mentioned, the Xiaomi proprietary hinge, I asked my engineers, and my engineer told me there are many innovations in this phone, and maybe we can talk about the stacking of the motherboards. So, na, itt az alaplap. Na tényleg, ezt hogy tervezik meg? Tehát így csinálunk egy új telefon, és akkor alaplapot tervezzük meg. Ügyes, 3 alaplap ráadásul, 2 oldalú. Azt szerintem ezt így magában egy ember nem tudja megtervezni. Itt biztos, hogy valami gépi tervezés van, vagy nem is tudom, tehát ez nagyon durva. But for us, we built a 3-story building for you with a balcony and a penthouse. In such a tight space, we built a multi-story building. However, the entire ez is érdekes, hogy az alaplapja mekkora? Ott van. Úristen, az alaplap is kisebb, mint bármelyik másik telefonnak. Jobb, mint egy iPhone 14 Pro Max, ennyi, tehát ennyit le lehet szűrni belőle, még az alaplapja is kisebb, 0,1 köbcentiméternél. Na, iPhone összehasonlítás, konkrétan. And people think we're low, people think we're cloud chasing. But for me, I think we have to benchmark with iPhone in order to catch up with iPhone and even surpass iPhone. This is why we benchmark with iPhone, and this is also the goal of benchmarking with iPhone. So in the future, during the launch event, if it is necessary, I will always benchmark with iPhone. Please bear with me, okay? Mindig iPhone-nal lesz összehasonlítva. Minden telefon. És mutogatja, hogy mindenben jobb, mint jelenlegi csúcs iPhone. Mindenben lepipálja, képernyővel. Jó, hát most egy dologban azért térjünk majd ki, ugye remélem jön majd, hogy a MIUI 15 lesz rajta, ami jobb, mint az iOS. Hol tartunk most? 17 lesz. At the end of the day, we will catch up with iPhone. This time, we are also highly determined to guarantee the quality. We upgraded 15 testing standards, added 33 testing standards, and there is a total of 81 testing standards. This time, the quality department would like to share a video with you.
És akkor nézzünk egy kis videót róla. Azért egy jó pár tesznek alávetették ezt a telefont. Hogy bármilyen körülmények között azért telefon maradjon a kezedben. The Xiaomi composite fiber version. This is a brand new. És most jön az új It is an aerospace grade composite. Kompozit hátlap, kerámia szál és aramid szál kompozit szálanyagok ötvözete 150 fokon égetik össze, és hatalmas nyomáson, és 36-szor szilárdabb lett, mint az üveghátlapok. Azért az úgy kemény. Ó, a Jerry kezében néznék meg egy ilyen tesztet, hogy hogy bírja a karcolást meg a törést. És most a hátlapanyagának a gyártásáról kapunk is videót. Ja. Nem, ez a... Oh. Hát lövik a hátlapot. Egy iPhone-on átment, mint a vajon. A Xiaomi új hátlapján viszont nem ment át az a kis golób is. Tehát ennyivel jobb. Még a hátlap is jobb, mint az iPhone-nak. It always break when it is hit by a ball bearing running at 200 km/h. But this a tervezett avulás az urbán legenda. Xiaomi composite fiber version. Attila, tehát mondom, hogy a chaten tervezett avulás. Olyan jó mindig ezeket mondom, jó tervezett avulás, jó összeesküvés elméletek. Nem terveznek be avulást. It is not just lightweight and slim, it is also a flagship with full functions. Na és akkor mindig folytatódik az összefoglaló. 8999, hú, de bevágták gyorsan. 435 000 forint kint Kínában a Fold 3, legolcsóbban, a legdrágábban pedig a nagy 1 terabájtos háttértára 532 000 forint. Kint Kínában a Fold 3. Hát az egy teljesen jó ár. Egy ilyen csúcs technológiáért teljesen jó ár szerintem. Bármit mond. De volt valami, ja, azért lesz majd a K60 Ultrán lesz 24 GB meg 1 TB háttértár. Ja, és egy olyan tok is van, ami be tudod kulcsolni, vagy be tudod az ujjadat dugni 299 yuanért, azt nem hagyod el. Nem lopják ki a kezedből, az 15 000 forintba kerül. Kint Kínában, mindig hozzá kell tennem.
Tehát akkor most számoljunk gyorsan. 435 000 forint. Ja, 650-nél Magyarországon lehetne kapni SAC kb. Az alapot. Nem a legdrága, a legolcsóbb Mix Fold 3 itthon annyi lenne. De lehet, hogy szürke importtal 600-ba is belefér. És amit szoftveresen még kapsz hozzá, tehát ott 200 gigabájtos felhőtárhelytől kezdve mindenféle finomságot. A MIUI-ról még nem volt szó. Na kedves konkurencia, fel lehet kötni a gatyeszt. Ezt lehet jobbat csinálni. Mit szóltok ehhez a telefonhoz? Kommentbe írjátok le nyugodtan a véleményeteket. Na és akkor most jön a Xiaomi Pad 6 Max, 14 szolos tablet, valami őrült nagy lesz. Igen, 14 szól képátlóval. Ugye 11 volt a sima Pad, meg a Pro, 62%-kal nagyobb kijelző. iPadhez hozzá mérve is 10%-kal nagyobb a képernyője, mint a iPad Pro. Sima iPadhez képest már majdnem kétszer akkora. It is magnificent. If you watch videos on it with such a huge display, it is incredible. Attilának közben mondom itt a chaten, hogy nem azért gyártanak ennyiféle fajta telefon, mert elavuláson betervezve, hanem ennyiféle ember van, akinek szükség van ilyen telefonokra. Nem mindenkinek kell 5G, nem mindenkinek kell szuper proci, meg ilyenek, tehát árszegmensekbe gyártanak telefont. Az, hogy volt egy idő, mikor évente kijött 3, hát az is átnevezések voltak. Tehát a Redmi, Poco és a Xiaomi érában. De mindegy, ezt majd megbeszéljük. Közben a képernyőről még vissza, 2,8K felbontása, 600 nit fényerővel az egész, 120 Hz-es frissítéssel. Jó, ez is megkapta a legjobb színhűséget, tehát ennek a kis a képernyője nagyjából annyi, hogy akkora, mint vagy olyan minőségű, mint a Mix Fold 3 kihajtott képernyője. Ez ugyanaz a képpel, ezt próbálják ezt elmagyarázni, csak kínaiul. Visszatérve itt a úgy van, ha mások már Roland már le is lépenek, csak a telefon volt lényeg. Jó van, köszi, szevasz! Na és akkor visszatérve, akkor 4 hangszóró, vagy quad hangszóró van, ugye magas és alacsony hangok kiadásához is. Ja, és mit fog még tudni? Kapott-e új processzort? Még erre még azért kíváncsiak vagyunk. Na és itt a Pad 6 família, vagy család, 6 Pro, meg is a Max. Ugye azért a Max azért az 14 szólal, az brutál nagy. Na és a kamerája kapott egy dupla kamerát, 50 megapixeles.
AI kamera, a duál tónusú LED vakuval. Hát sok minden nem mondtak el a kameráról. De eléggé laposka, meg könnyű is, kétféle színben, így néz ki a Pad Max 14, nehéz még kimondani is. Hát gyorsan darálta az öreg, simán benne leszünk a 3 órába. Ja, és a 8 Plus Gen 1-jel van szerelve, nagyon jó értékeket, ott van Antutu, 1 millió 3. Nagyon jó, 16 giga memória, 1 terabyte háttértár, arra aztán fér fel rendesen pár játék. A videó, 10.000 mAh akkumulátor, ez is elketyeg másfél napig folyamatos használatmenet, de tabletet a gyerek kezébe adod, azt nézi a YouTube-ot. 2 napot bír ki folyamatos használat mellett. 43 nap készenléti idő, és ott van balra különböző felhasználási feltételek mellett meddig bírja ki. Zene, videó, játék lesz a legkevesebb. 8 óra. Majdnem 9 óra, de azért 9 óra játék durva. 67 wattos vezetékes töltés, 33 wattos. Ja, az a Fold 3-é. Reverse charging, visszafele tud tölteni. 33 watttal kábelen visszafele tölt. Hát azért nem semmi. 50 megapixeles hátsó kamera, 20 megapixeles selfie kamera. Hát a 20 megapixel, az is a Foldból jött nekik? Vagy az már ilyen elfogadott, hogy 20 megapixel van. And we have this middle position, the camera, and can automatically centering the person. And also we have the 50 megapixel rear camera. Also we have this és audio zoomos selfie kamera. Aha. capture your sound very precisely. If you have the one person single conference, it only capture the area 60 degrees in front of it, but if you have a group conference, it will capture sound 360 degrees. And also we have the Igen, itt pont azt magyarázza, hogyha meetingelsz, akkor csak téged vesz fel, meg a te hangodat veszi fel, nem a környezetét. Hát ez egész jó kis funkció. Na, jöhet az ára? És a kiegészítőként ott van a TOC, ami Smart Touch billentyűzetek hívják. Levehető, kivehető. Aha. Ez jó. Hú, gyárilag hibás kábelt kaptál. A betyár mindegy. Jelezted az üzletnek? Meg kötelesek cserélni. Also, it supports simulated laser pointer. It can realize remote controlled laser pointer. Also, it supports WPS Office PC format. If you use this, you can use it as if you are using it on PC. Also, we have this free working table. Tap it, drag it down. You can open this free working table. You can open up igen, és ott a MIUI for Pad verzió azért máshogy működik kicsit, mint a telefonon megszokott, tehát látszik is, hogy a kapcsolók nem fentről teljes képen jönnek le, hanem jobb oldalt, egy csíkban vagy oszlopban. Különböző képernyőket kirakhatsz egymás mellé, ugye rengeteg szoftvert kapsz hozzá. Ez csak Kínában, tehát úgy értendő, ezek Kínában vannak. Tehát ha véletlenül ez a tablet ez eljön Európába, mást kapunk hozzá, tehát európai MIUI-t, ami funkcióban és szoftverben is sokkal szegényebb, mint a kínai MIUI. Hát Attila, hogyha akkor az egész telefon tudja, hogy cserélni kéne.
Szerintem. Most vesz egy autót és az egyik kerék lötyög, akkor nincs másik kerekünk. Akkor adj egy másik autót. Szerintem próbáld meg a boltot, hív fel, hogy akkor cseréljék az egész telefont úgy, hogy van cakli-pakli. De az a baj, hogy a jogszabályok szerint ezt majd a bolt dönti el. Bár hogyha online vetted, 14 napig vissza is küldheted mindenféle ok nélkül. Visszaadják az árát, maximum akkor buktad a szállítási költséged, hát küldjenek helyette másikat. Megveszel egy másik boltba, ahol normálisan foglalkoznak a vásárlókkal. Probably you have never seen a huge screen tab. Na itt akkor megint jön az összefoglalója a terméknek, ilyen, ezek után szokott jönni az ára. Jaj. Ja, ez se rosszabb lett, de gondolom, és ennek is olyan ára lesz, hogy itthon azt mondja az ember, ha pont erre lenne ennyi pénzem külön, akkor se venném meg. Ha heti zseppénzembe kerülne, akkor lehet elgondolkozni rajta. Na, itt az iPad Pro-nak az ára, de is mennyi lehet akkor, és ott van a kiegészítőkkel együtt is az ára, és akkor mennyi a... Ja, itt akkor egy Samsungot is akkor felhoznak, hogy Samsung Tab S9 Ultrának az ára, meg plusz ott mellett jobbra a kiegészítőkkel. Tehát 8999 alatt lesz, tehát annyi, mint a Mix Fold 3, nagyon hagyjuk. Tehát 475 000 forintért nem veszi. Ó, 3000, az már jó. 3799 jön, az 184.500 forintnak megfelelő yuan érték. De most akcióban lesz 3599 yuanért, ami csak 175 000 forint. Nagyon jó árak érte. Ez a legolcsóbb, a legdrágább Tab 6 Max, pedig... De jó, hogy elvettétek a képet. Ott van kiegészítőkkel, keyboarddal és tollal együtt. 5299, a legdurvább 257 000 forint. Minden együtt a Pad 6 billentyűvel és tollal együtt. De külön meg lehet venni 800 yuan a billentyű, meg 500 yuan a toll hozzá. Hát a fene tudja, hogy ez jó lesz-e. Na és akkor ugrunk egyet, jön a karkötő, a Smart Band 8 Pro. Na most a Xiaomi Smart Band generáció legnagyobb képernyővel rendelkező darabja jön. Hát mert úgy néz ki, mint egy óra, de ez még mindig csak karkötőnek van apostrofálva. Tehát ne kavarjuk össze, nem okos óráról van szó. Bár én már hallottam az előző bendekre is valaki azt mondta, hogy okos óra. Szóval az ember felvilágosítja, hogy az nem óra, hanem karkötő, akkor meg én vagyok a hülye. Na mindegy, tehát elég sok kiegészítővel lehet majd kapni Kínában. Még mindig kiemelem, hogy Kínában, mert itthon általában kétféle színű szilikon pántot lehet venni hozzá. Nagy ritkán van valahol megtalálható az egyéb pántok a eddigi eszközökhöz is. De azért nagyon jó, mert ugye vannak a szilikon a kemény sportolóknak, el tudod vinni, meg tudsz járni vele lazán, ezzel a szövetessel. Ugye a bőr hatású, az meg kicsit exkluzívabb, vagy bárhol meg tudsz jelenni vele, azért egészen jól néz ki. Hát nagyjából úgy néz ki majdnem, mint egy... Ó, és ott van a kis kezén, de aranyos.
szőtt fém pánttal, nagyon jól néz ki. Ja. Ó, mágneses csattal van ellátva, nagyon jól néz ki. Majdnem úgy néz ki, mint egy iWatch Note tartottam az előbb, csak nincs rajta a tekerő az oldalán. Jaj, rengeteg watch face lesz rá, tehát óraszámlap. Jó nagy képernyő, bár most rajtam van egy Redmi Watch 3 aktív, ez is brutál nagy, majd erről is majd csinálok videót, aztán megmutatom, hogy mennyi minden jóságot tud. És ilyen 5 ATM vízállóság, ez már egy teljesen elfogadott általános tudása egy ilyen fitness kartkötőnek. Egészen vékony és nagyon könnyű, hát persze sportoláshoz azt kellene zavarjon az ember kezén, hogy ilyen brutál. Van benne NFC, lehet vele fizetni Kínában. Újra kijelentem így hangosan, hogy Kínában lehet vele NFC-re fizetni. Ha itthon megjelenik, akkor még mindig csak egy bank, most hát 2 bank, hivatalosan a KNH támogatja a Xiaomi eszközökkel való érintéses fizetést. Meg jött a Revolut, amivel még lehet Revolut? Azt hiszem az. De KNH biztos. Na 1,74 colos AMOLED kijelzője van, ugye tudja az AOD funkciót, 60 Hz-es képfrissítés és 600 nit csúcsfényerő van, egészen jó, 336 ppi felbontása van, az nagyon szép értékeket ad. 73%-os testkép aránya van, ami eléggé vékony kerettel rendelkezik, és ami erősített kristály üvegvédelem van rajta. Na, ugye különböző menüből tudunk választani, van az ikonos, meg van a listás, meg van különböző képernyők, amire widgeteket tudunk állítani különböző értékekkel. Nagyon gyorsan tud csatlakozni Bluetooth-on keresztül bármilyen eszközünkhöz, jó, bármilyen nem, és jobb monitorozási funkció, tehát jobb érzékelők vannak az amivel a pulzust és a véroxigént tudja mérni. Hát még mindig nem tudnak ezek a vekkerek vérnyomást mérni, például ez tök jó lenne végre egy olyan eszköz is, ami ilyeneket tud. És van benne jó kis GPS, amivel bárhol, bármikor meg tudod nézni, hogy hol vagy hát úgy tudja trackelni, például kültéri futás, vagy bármilyen kültéri ilyen sportot, ahol lényeges a helyváltoztatás, akkor ezzel tudod nagyon jól követni, kerékpározás például. 399 yuanba kerül odakint Kínában, ez 19.400 forint. Azért az úgy jó, ez a sima szilikonpántos, a bőrpántos az 449 yuan odakint, az 21.800 forintnak megfelelő valutáról van most szó. Hát azért nem rossz, mert ugye a 399 yuan az a 19.400 forint, itthon meg lesz mondjuk 26.990, még az is egy nagyon jó. Na, és az utolsó termék következik elméletileg, a Redmi K60 Ultra, és nem Lu Weibing a nagyfőnök jelenti be, hanem Leica. Oké, akkor fussunk neki a K60 Ultrának is. Ugye ez most jelenleg ez lesz a legdurvább telefon a világon. Láttátok már a Facebook csoportban is, nyomunk ki mi folyamatosan az infókat. 1,7 milliós Antutu értékkel mindent levágott. Ugye 3 cég fogott össze, a Redmi, a MediaTek és a Pixelworks. És most nézzük, hogy ez hogyan jött össze. Vagyis hallgassuk. 产业链上每一个环节都在独立的发力，无法给用户带来整体的体验的提升。我们的三方结盟是有史以来最深度的合作，
此次 Redmi 的合作是双方合作的新高点、新起点。图电半导体和 Redmi 前所未有的深度合作，死磕姓名，血战到底。我们的狂暴引擎不仅可以向下释放硬件层，向上牵引和管理应用层，充分的利用天机开放的接口，深入的打通。我们推动 Pixelworks 在 S7的独显芯片固化了我们小米的自研图像算法，画质、帧率、对比度、清晰度全面突围，最终达到体验和性能的全面巅峰。Ugye így derült ki, hogy ugye a három legjobb termékét tette bele ebbe a telefonba. Ugye a Redmi rakta össze igazándiból, tehát övé az egész. De ott a MediaTek, aki a 9200 pluszos procival világ első teljesítményben, és hát igazániból mindenben világ első most jelenleg. A Pixelworks pedig a megjelenítésért, a képernyőjét lesz felelős, de majd azt később úgy is elmondják, hogy miért olyan nagyon tuti. Na most ugye maradunk a processzornál. MediaTeket azért sokan nem szeretik valamiért, vagyis a 12 Pro Plus 5G-ben most, amit használok, a tesztelek, abban is az van, semmi gondom nincs vele. Tehát tényleg egy ilyen magas, hát a Snapdragon mondjuk 8-as széria első verziójával teljesen abszolút megegyező elméletileg, de mindjárt rá is keresek nektek, hogy azért miket tudnak ezek a procik. The Xiaomi's self-developed graphics algorithm in their decreed graphic card X7, and the latence of the frame rate competition has been decreased with such two powerful chipsets. And we want to make the VC version a long one. Well, it can have the high efficiency for heat dissipation, and we also use for the graphing heat dissipation and wild boost engine 2.0. Well, it has been improved, the engine. It consists of 5 parts, and it connects with 2 processors online. It empowers many applications. With this combination, the K60 version and has powerful performance. And let's look at the Na és ott van igen, hogy Antutuba 1,7 millió pontot elérni azért elég durva. Cucc, és közben visszatérve a Dimensity 1080-as nagyjából megfelel a Snapdragon 778G-nek. Tehát nagy gond nincsen vele, ugye mondta is itt Attila, ha jól láttam, hogy neki is 12 Pro Plus 5G van. Teljesen elégedett vagyok a telefonnal, de ezt van egy külön videóban el fogom nektek mondani, elmesélem, hogy mi a véleményem erről a telefonról. Ugye a 12 4G után a felüdülés volt végre váltani erre. Na de visszatérve, ugye a 9200 pluszról van most szó, hogy ilyen 1,5K-s felbontásban éri el ezt az értéket. Tehát 143,4 FPS azért az elég durva, és 5,8 wattot fogyaszt közbe, 360 lites fényerősség mellett. Nagyon jó, és ugye a Pixelworks-nek a megjelenítője itt is van, ez a TCL által gyártott C7-es képernyő, azért nagyon durva, 144 Hz-es, 1200 nit alap és 2600 nit csúcsfényerő, azért nagyon durva. És 2880 Hz-es villódzás, csillapítás, PVM. Ugye ez is most így a képernyők csúcs lett a Redmi K60 Ultrában. Akkumulátora egy sima 5000 mAh-órás több cellás akkumulátor, ugye nem sima, és ez is a Xiaomi által gyártott G1 akkumulátor P1 töltőcsippel, 120 wattos töltéssel, pikpak felnyomja, 5000 mAh, rohadt jó. Ugye, és itt hátul láthatók a tesztelőknek a véleményei. So how good is the experience created by the K60? I don't know whether you still remember the K50. It was really welcomed by the users. It equips with the Snapdragon 8 Plus processor,
A kis visszatekintés a K50 As the last generation, Ultrára és a sales was 8 good. pluszos Now let's make comparison volt between régen those a two Snapdragon generations. 8 We will plusz, skip the performance. Now let's look at the experience. és azt is nagyon szerették akkor. First is the temperature control, and second is the DUU, third is the starting speed. Number 4 is the memory and the back-end applications. First, in terms of the heavy usage mode, for K60, it wins. És az akkumulátor, hogy mennyit bír, mennyit tud csinálni. TikTokozni tudsz 13 órát az új K60 Ultrával, játszani is többet tudsz vele, 5,9 órát. Ja, itt van, és hőmérsékletben is alacsonyabb volt, alacsonyabb, mint az előzője, az a Snapdragon 8, plusz Gen 1. Sebességben is jobb az új Dimensity 9200 pluszos proci. Tehát itt is az van, hogy megint még a konkurenciát is, hogy a processzorról beszélünk, lenyomta, bár most fog kijönni a 8 Gen 3, úgyhogy ezzel még várjunk. Jelenleg most ez a legjobb a piacon, mobiltelefon processzorban. Na és akkor nézzünk egy kis kitekintést a OnePlus-ra. With their best version of the flagship. But this flagship has been using the second generation. Nagyon megy a fikázás ezen a bemutatón. És ez most a csúcs telefon jelenleg. És ezzel hasonlítják össze. Days longer, temperature control 2.1 degrees lower, and we have more back-end applications. Oké, tehát a OnePlus 11-nél is jobb a K60 Ultra. Mintha a OnePlus annyira menne itt nálunk is. Well, people may say it is tested by Xiaomi itself, but we also carried out. És akkor most a tesztelőkről kis videó. 直接测一下性能和能效，2个枣认真测，好好聊。20个应用打开速度，拿了另外2台同样搭载天玑9200 Plus 的友商机型来做对比。K60至尊版以小幅优势领先，应用后台保活的表现，友商 B 呢同为16GB，最终保活38个 ，K60至尊版就更狠，保了44个。20轮应用2轮打开测试，切换 APP 还是应用内的滑动操作都是更加流畅的。K60至尊版这次对于天玑9200 Plus 的性能调教确实下了一些功夫，用双芯加狂妄引擎的优化，真正给满血硬件匹配上了满血游戏。流畅方面呢，打开和操作都很流畅。 和8星2的旗舰体验呢没有什么明显区别。K60至尊版确实花功夫去调了它的这个游戏能效，都想给用户带来一台真正好用并且价格公道的手机。日常体验不输高通，极致性能精益求精。这是 Redmi 最自信的一款产品。那对于性能的调度呢，还有对硬件的压榨呢，确实有过人之处。硬件性能不用担心，软件性能值得期待。天玑调教也可以看 Redmi 了。这次的 K60家族真的是来了一个灭霸。 Hoppá, megakadt az adás. Jó napot kívánok! Ajaj! Leállt a közvetítés. De jó, mikor tudjuk, jól meg kell nézni gyorsan a kínai streamet. Oké, megy tovább, jó van, semmi gond. Well, it just mentioned is the Thanos. Quite impressive. If you don't believe in those evaluations, after the releasing the products, you can test it by yourself. Aha, szóval kifele menet meg tudják fogdosni a jó nép a telefont. If you want to be the one with the best performance, jó, de eddig a processzorról we volt have szó. upgraded in 3 aspects. First is the texture enhancement. Jön a kamera. Isn't it beautiful? Hát igen, kicsit újfajta, előzőhöz képest, szélesebb lett, de hasonló design. No stand, minimalist frame, and also the black version has the carbon fiber texture, and the green version is the ceramic-like texture.
Többféle hátlapból lehet választani, nem csak szín, hanem anyagával tekintve is. Tehát kerámia hátlap, meg az új ilyen kevlárszerű hátlap. Na, és akkor Sony IMX 800-as van benne, képérzékelő, az 50 megapixeles optikai képstabilizátorral. Cooperated with MediaTek is not limited within the performance, and És elég the sok camera mindent department tud. also joined it. Within the MediaTek platform, we have implemented 8K videófelvételre képes, 24 FPS képkockával, 10 bites, UHDR backlit portrait amit for minden, camera mint a results. búcsúban. As you can see, the red color has been upgraded and has been very bright. Ugye a képfeldolgozó technológiát is javították a MediaTeknél, még jobb eredményt érjenek el. Hát ugye ez nem Leica. As you can see, within the complex light conditions, the system, the sky and the bright walls, the bicycles are quite clear within the picture. It has different Itt tényleg azt lehetett látni, hogy minden tiszta volt a képe, nem volt elmosódás, bokeh hatás. Előtérben lévő bicikli és a háttérben lévő ég se volt elmosódva, minden tűéles volt. Meg az éjszakai fotózás, és a fényfeldolgozása is jobb lett az új MediaTek processzorban. The main camera is close to Xiaomi 13 flagship performance. With such Szóval a fő kamerája megközelíti a Xiaomi 13 kamerájának a minőségét. Megközelíti. Milyen már? Previously, it can only support 5 to 10 minutes for continuous recording. However, for 8K 24 FPS continuous recording, it needs strong performance. And we also carried out the testing using the same platform created by the competitors. És összehasonlítva most a 8K 21 FPS-es felvétel más eszközzel. Hűha, több mint majdnem 4 perc 8K 21 FPS felvétel tud, ez most ilyen nagyon jó dolog? Úgy fest, hogy ez nagy dolog, úgyhogy azért mutatták ennyire be. IP68-as víz- és porálóságot kapott, ami kb. Az jelent, hogy 1,5 méter mély vízben 30 percig biztos kibírja a gyűrődés, lehet videózni. Therefore, IP68 is very important for such a powerful. Tehát lehet 8K videót csinálni víz alatt simán. Hát ez tök jó lehet. People have high hopes to read me. Let's have a brief summary of it. Na és itt egy kis összefoglaló. Lassan akkor jöhet az ára is ennek a... itt van Lu Weibing, és mégse ő mutatja be. Érdekes. Na és MIUI 15-tel lesz kapható. Nem, először frissíthető MIUI 15-re a világon, az első telefon lesz. With great reputation and sales, és akkor jön az ára. I think it has great cost performance. For this generation, we have did comprehensive upgrading. Na. Az előző 3599 yuan volt kint, a 175 000-nek megfelelő forint.
Ugyanannyi úgyse lesz. 3999. How much is it? It is up to Mr. Lu Weiding. Na? Hú, örül neki. Mr. Lu said, this year marks the 10th anniversary of the founding of Redmi. To thank all our Mi fans for your support, we are going to give you a great prize. The last generation, it was 3,599. Micsoda? It will be 2,599. 2599 yuanért adják ott kint. Tudod mennyi az forintban? 126.150 forint pontosan. Egy ilyen telefonért? Atya úristen! És ebből lesz a Xiaomi 13T Pro, majd nálunk 350-ért. Ekkorát fogok majd röhögni. Majd annak a bemutatóját is majd kíváncsi leszek, vagy ha nem mutatják be, csak úgy megjelenik a Xiaomi-ban. És a legolcsóbb volt, a legdrágább, ami 1 terabájtos, az már 3299 yuan. Nagyon durva 160.000 forintos áron van. 16 giga memória mellett. Szegény kínaiak, hogy a zsebükbe kell nyúlni, és itt jön a 24 gigás 1 terabájtos verzió. Hú, mennyi lesz ez, úristen? Meg sem meri mondani. Lesz, hogy 170.000 forint. So we think this price is so incredible, and for the K60 Ultra, jó, meg hogy húzzák még az agyunkat egy picit, semmi baj. How many of you will use 71 apps at the same még van 10 percig a time? befejezésig. Testing engineer will use it, but use it or not, just buy it because Redmi is affordable. 3599. Ugyannyiba kerül, mint a 16 gigás? Na, ne szórakozzunk már. This is an extremely product. Mr. Lu said we need to postpone the launch by a week at 10 a.m. Ja, a Redmi-ék nem akarnak pénzt keresni, vagy nem értem ezt az árazást. 8-ó 22-én lehet kapni, ez majd jövő héten. Jövő hét keddtől lehet kapni. Azt a kurva. Már bocsánat a kifejezésére. De ez nagyon durva. Ja, limitált kiadásba lehet azt megvenni majd. De a Redmi azért tud csinálni Kínában. Ugye mondtam is már régen. Tavaly is mondtam. A Redmi az új Xiaomi. Hát azért a Redmi K60 Ultra tényleg kint. Ennyi pénzért már ne haragudjatok meg, tehát ez nem pénz érte. Figyeljetek, majd elkezdődik az értékesítés, másnap jön majd a hír, hogy elkelt 3 millió darab. On 10 a.m. on the 16th of August, the sales will start. For Pad 6 Max, the sales has started. If you like it, you can buy it now. És ha nézzük, mondjuk in a few days, it will be a special date. It will be the birthday of Xiaomi smartphone. On that day, there will be a lot of discounts. We have a number of new products, like the energy-saving air conditioner. This summer is really hot, so the AC team of Xiaomi is really great. Now they are in the fourth place in the world. You should try Xiaomi's air conditioner. We also have Xiaomi's robot vacuum. And for the best sellers, you can enjoy different discount. Like ja, lesz egy jó kis akció 8-16-án, holnap után, ahol ilyen speciális árakon meg lehet vásárolni egyes termékeket. Open up the app, put the products you like in your shopping cart and search for Xiaomi 816, and maybe we will pay for your shopping cart. So this will be valid until the evening of the 16th of August. Now take out your phone, search for Xiaomi's products, and then search for Xiaomi 816. Hát mindig ezen pörög az agyam, hogy a büdös francba. Well, you might be lucky enough because we will pay for your shopping carts.
Until now, the launch event has lasted for 2 hours and 50 minutes, and we still have 25 minutes. Na, és akkor most jön a One More Little Thing, tehát azért nem másolták le az Apple teljesen a One More Thing-jel. Na és mit látunk még tőlük? Ó, Cyberdog, hagyjuk már. After its launch, we open sourced the platform, and 116 research institutions and universities choose to use our platform, and igen, nagyon durván leáraszták ezt a K60 Ultrát. many of the universities brutál spoke olcsó. highly of us. Director of the Robot Control Lab of Tsinghua University, Mr. Zhao Mingguo, said, Nem fogják Attila behozni. industry of robotic technology túl drága lenne. open source, it has promoted the overall Azért volt jó régen a Xiaomi is, mert többnyire szürke import volt. Azt a kereskedők csak annyit tettek rá, hogy jól kijöjjenek belőle, azért volt itt nálunk is olcsó. De hát annak idején, amikor Kínából tudtunk rendelni Xiaomi cuccokat, hagyjuk már. Úristen, jön a Cyberdog 2. Hú, ezt nézzük meg! Do you like it? Hát ez mi ez? I asked my engineer what is the selling point of Cyberdog 2. They told me it is more doggy. It is more like a dog. It is smarter, Ez most komoly? it is more Tehát like a dog. Its body type is smaller than the previous generation. It is ha valaki 8.9 ébresztem már fel. kilogram. It is 36.7 centimeters tall. Na mindegy, egy kis kutya méretű. Visszatérve itt a háztartási nagy gépekre, tehát tényleg túl drága lenne, pedig annyi jó Xiaomi meg Mijia cucc van kint, hogy az hihetetlen, tehát komplett lakásba lehet rendezni, de nem csak a nagy gépekről van itt szó, tehát itt szőnyeg, ablak, terít, van minden a Xiaomi kínálatában. Főleg úgy, hogy a Yupin megnézi az ember, a Xiaomi Yupin webáruházat, ja, több minőségi gyártó terméke is megtalálható. Ja, igen, Attila, körülbelül. Ez most megy ez most vagy valami, vagy megy valahova. Ó, Istenem, Cyberdogot fejezhetek, komolyan. Kit kell legyűrni? Tehát a Boston Dynamics-et akarják legyűrni, vagy nem értem, tehát, hogy mire kell egy ilyen Cyberdog. Tényleg ez már a milliárdereknek a játékszere. Ez nem az átlag useré. Hát most néztem, Kínában is egy átlag bér, az ilyen 1400 yuan körül van, tehát az nagyon alja. Let's not mention the technical indicators. When we ask for a quote, the servo actuator itself is over 2000 Mennyibe került a RMB. Cyberdog? So one dog needs 12 actuators. So just the servo actuators will cost us 24,000 Chinese yuan. So there is no way we have to develop by ourselves. We developed cyber gear in 2 years. This cyber gear is very powerful. This cyber gear is Ja, only az első verzió az ilyen 270 470 000 forintnak megfelelő összegért kínálták. Hú, hát most ez olcsóbb lesz. Ha most az olcsó, az nagyon jó lesz. Egy Ultra mellé rendelek egy ilyen kutyákot. Hogy ennek én miért nem látom értelmét. Itt valaki írja be ide chatbe, hogy ennek mi értelme van most jelenleg egy ilyen Cyberdognak. Azon kívül, hogy 3 napig eljátszik vele az ember, aztán oda néz túlütögetni egy süteményt. Nagyon jó. Very precise control of the power.
Jó, ez mondjuk tényleg az érzékelés ne továbbja, tehát ez technológiailag jó, rendben, az oda van rakva rendesen, hogy érintése meg tudja állapítani, mit bököget a kis lábán, első lábával. Fantasztikus. Úristen, van egy csomó érzékelő, meg egy csomó kamera benne. Most nem tudok szuperlatívuszok beszélni, annyira nem hat meg ez a robokutya. Úgyhogy ha tudna a hűtőből hozni egy sört, azt mondom, hogy van értelme, de így... Igen, Attila, csak kis gépet hoztad be, mert az elfér a dobozban. Meg ugye az a baj, hogy te hűtőből, és mondjuk itt telített már a piac. Tehát most lehet, hogy egy médiamárk azt mondaná, jó, kettő darabot boltonként behoz, és kirakja. Más nem meri megtenni. Tehát a kisebb üzletek csak olyan terméket tartanak raktáron például, ami biztos el fog menni. Tehát jó, van néha egy-két melléfogás, de nem abból van a veszteségük. Mert lehet, hogy behoznák a hűtőt, kirakják, és akkor mondjuk egy Liebherr jobb áron lenne, mint egy Xiaomi. Azért meggondolnád, hogy melyiket veszed meg. Vagy egy Miele, vagy akár jó, egy felső kategóriás Samsung is azért oda ver rendesen. Egy AEG, meg Electrolux. Azért vannak ott márkák a nagy gépekben, ami bejáratott, ismert. Most behoz egy Xiaomit, tudod, mit mondanak rá a egyszerű népek? Vacak kínai. De kéne, hogy TSMC szakszervizet meg tudná javítani, de hát oda is el kell vinni egy nagy gépet, meg azért nem tudsz bepakolni a kocsi hátuljába, azt elfuvarozni Budapestre. Tök jó, közben leíjul, meg Twitteren posztolgat. Míg ott áll és mondja az élőt. Up very quickly, and I said, why don't you kick it? And they said, do you have a dog? And I said, no. So they asked me, how can you kick a dog? I said, it's just for an experiment. Let's see. És felrúgja a robokutyát. Very easily, it will rise back és up örül neki. itself. And it is called graceful rise up after a fall. In addition, it's really smart, following the master. When obstacle, when people are on the way, no problem, continue it. Even a bicycle cutting in the middle, it will not interfere with its tracing abilities, and it's very good at avoiding... Mikor lehetne rávenni egy ilyen szörmoddingot, ilyen ruhát, az úgy nézek ki, mint valami puli, azt mondanám, hogy jó van, de hát... Jó, hát ez is technológia, tehát ugye most az autót bemutatják, azért nagyobb durranás lesz a Xiaomi-nál, ha végre elkészül és bemutatásra kerül, mint egy ilyen robotkutya. Tehát ezen is ott van egy rahedli ember, aki ezek fejlesztésért felelős, meg egész nap ezen agyalnak, hogy mit tudjon az új kutya? Mert itt tudott már pitizni, nézzen úgy ki, mint egy kutya. Ne. Tudja ütögetni a süteményt. Az igen. Jó, nagy szemétség ám ilyeneket mondani, mert nagyon sok munka van mögötte. Na és egy kis reklám róla.
Hát reméltem, nem azt akarják sugallni ezzel, hogy jobb, mint egy élő kutya. Hát annál jobb nincs is. Na jó, hát... This is what our laboratory have to offer. Felső 10 000 játékszere. For this new generation, we will continue to open our resource to promote the development of cyber robotic together. Na, már túl vagyunk már 3 órán, úgyhogy jó lenne egy árat mondani, aztán viszont light tojás. Cyber robotic, but also to push forward with the entire industry so that technologies can better serve the people. What we open, our system code and architect drawings, functional ports and visualized coding tools. If you are interested, you can apply for it on our Xiaomi official website so that we can co-develop together. It's highly open. Ja, hogy ez nyílt rendszerű lesz az a kutya. Lehet nyugodtan rá fejleszteni mindenféle jóságot, akár otthon. Na és mikor fognak öntudatra ébredni? Van a szemétszedő kutya, jobb oldali a rendőrkutya, a középső meg a gonosz kutya. Színek alapján. Na, jön az ára, meglátjuk, milyen árban van az új szuperkutya. Látom már ott a nézők is inkább mennek ki K60 ultrát nyomkodni. Kutyát nézegessék, hogy mit tudom, mennyibe kerül. Na, gyerünk, na, mondd ki az árát, aztán menjünk a dolgunkra. Na gyere, hozz a nyuszi motort. But how about the material cost? Let's only by its own way, because we have KPIs for each department. And then they challenged me about the pricing. So for this generation, it's a little bit expensive. Do not overblame me. Let's together support the development of this industry. Mondjad. And for this more bionic one, csak 12.999. A betyár, csak 633 000 forint kint Kínában. De kutyuli-butyuli. Nagyon aranyos. Hát itthon szerintem ez egy Milkás sodorná. Jó, oké, tudjuk, hogy rengeteg technológiai újítás van benne. Hiper-szuper. Biztos olyanből van bevételük. Hát, biztos fel fogják használni ezt a technológiát más eszközökben is. Ugye ez a motor, motort lehet külön venni, 499 yuanért. Ezt vártam már. 24.300 forint. És Cybergear. Beleteszem a kávédarálóba. Úgy meg fogja hajtani. Jaj, megint nézzük, mit tud az a kutya.科技为我们人类带来的是美好的生活，亦或是彻底的颠覆。我们需要以包容的心态看待科技的每一步，我们需要以更宽广的心胸，给予科技更友善的发展空间。
人与科技是什么关系？上小米官网和郭帆一起共创机器人的未来。Elaléltam. Gondolom ez valami fejlesztő, mérnök, technikus, művész volt. Creator of a scientific humanism with his imaginative power to together help us to empower our development and invite more scientists and artists to join. Together we can explore the future Ez az elköszönés következik. Ugye most nem kezdjél összefoglalni, mit láthattunk itt, hanem gyorsan, röviden elmondja, hogy igen, jók vagyunk, szevasztok. All I have to offer for today's speeching. A wholly new Xiaomi is in a thriving mode, is determined and full of commitment, and is traveling to the dreamland, its unbounded future. And on this journey, we will together with people who have dreams to surge forward. Dreams make people great, and pursuing them make people grow up. Még mindig az álmokról beszél, ennek eléréséről, nehéz útjáról. És olvassa. Ja, itt a jó kívánságok is a végére. Nagyon szépen köszöni. Today's launching event. We have 3 hours and 10 minutes for today's events already. Igen, 3 óra 10 perces volt. Jó van. Mindenkinek köszönöm szépen, hogy itt volt. És el is köszön. Integessünk neki, szia Leijun! Köszi ezeket a fantasztikus termékeket. Na, mi van? Mindenki kap egy Smartban 8 Pro-t, aki itt volt. És még valami. Jaj, könyvet is adott ki, 2 is. De jó. Na, viszont lájtojás, köszönjük szépen. Fú, hát már több mint 3 óra, 12 percnél járunk, úgyhogy én is köszönöm szépen, hogy itt voltatok, végighallgattátok velem ezt a fantasztikus 3 órát, végigdumáltuk, de jó volt. Na, hát én elköszönök most egy időre, elmegyek szabadságra, héten nagyon kevés poszt és cikk fog kikerülni, szinte semmi. Pihenek egy picit, jövő héten találkozunk. Addig is jók legyetek, vegyetek sok Xiaomit, mert az jó nektek, meg nekünk is, úgyhogy köszönöm szépen, sziasztok! We're Salon Bart. And we're Xiaomi creators. We're heading to the other side of the world to meet the man that originally inspired us to start filmmaking. You may have actually heard of him. My name is Sam Calder and I'm there. This is just a reminder to myself. Create with no limitations. And whilst we're on our adventure, we're going to be using the Xiaomi 13 Pro and the Xiaomi 13 Ultra. And we're going to tell you who we are and how we became creators. Hey from Cape Town! Let's just zoom in right on his little face. There are a million different ways to become a creator. Ours was quite unexpected because we were studying traditional subjects at university with Sal taking biology and me studying law. It was not clicking at all, and we knew